A leges-leges legcsodálatosabb csütörtök délutánt kívánom mindenkinek. Basszus, a levegőmenedzsmentem az elköltözött a francba. Na, hello, sziasztok! Szia, kopaszkutya, hello! Masszeg! Visszatért a tél! De elvileg 18 fok van. 18 fok? Az mondjuk az relatíve kevés nekem. De 21 fok alatt én nem a létezést megtagadom. És egész nap nyitva volt a ablak, úgyhogy most így jól le van hűlve itt minden. Úgyhogy most egy ilyen fagyos stream lesz. Itt fogok majd ideregni, mint egy kis nem tudom micsoda. Na. Ugye mára volt ígérve a Horizon. Már az okokat elmondtam, hogy azt miért nem fogom tolni. Szerintem majd holnap, ha marad még egy kis időm, fogom tolni streamen kívül, mert stream ugye elvileg holnap nem lesz. Viszont nekem annyira tetszett tegnap a Stanley Parable, hogy visszamegyünk oda, és folytatjuk, megnézzük, hogy mit tud kidobni a gép. Várj már, itt valami elindult, figyelj már, nem megy a stream. Beszárok.
ennyi. Egyébként tegnap relatíve tök jó játékokkal játszottunk. Hát jó, hát a Vampire, The Masquerade, Bloodhunt az... Mondtam, az lehet egyszer valamikor jó. Battle Royale lesz. Nem tudom, de úgy érzem, hogy nem fog életben maradni. Pedig amúgy van benne fantázia, azt szerintem tök jó ötletek vannak benne, nem újdonságok, hanem olyan dolgok, amiket már 1000 éve láthattunk, csak más játékokban. Csak szerintem nem lesz akkora játékos bázis, bár nem tudom, hogy a Vampire the Masquerade-nek mekkora a rajongótábora. Azt lehet, hogy van egy rohadt nagy bázis, akik életben tartják majd a projektet. Hát reméljük a legjobbakat. Hát a Chicken Police az meg állat. Tehát az valami eszemen nagy jóság. Azt nagyon eltalálták. Hát és ez a Stanley Parable, ez meg... bazzeg. Itt mennyit röhögtem rajta tegnap. Nem feltétlenül azért, mert vicces, hanem az, hogy milyen dolgokat hoztak ki a témából. Meg hogy mekkora egy ilyen negyedik, meg ötödik, meg a franc se tudja, hagyadik falat döntögető cuccok vannak benne. És ahogy néztem, a trófea listája is nagyjából ilyen. Ott van a platina, de lehet, hogy amúgy nincs platina. Mert van egy olyan trófea, amire nem lehet tudni, hogy mit kell csinálni. Na, azt mondja, hogy és akkor van ugye egy olyan trófea, ami az, hogy kapcsoljuk ki, és játsszuk újra, és akkor most ezt fogjuk tenni. És ugye arra is kíváncsi leszek, hogy mennyire fog előről kezdődni. Ha nem kell újra menni az egészen, hát kell, akkor végig megyünk. Nem probléma. Mert nagyon-nagyon-nagyon változó volt a... Ennek mi szerepe lehet a játékba? Én beírom, bazzeg. Rajtam nem újon. Nem AM. PM. PM, igaz? Mert tudom, ezt a nap is megbeszéltük, de... Uh, 30 vagy jó? 35, 36, 39. Írja be most valótlant? Most az a baj, mert megtettem. Lehet, hogy csinálunk egy újraindítást és megnézzük. Hang on. Olyan nem volt. Eddig érdekes. Eddig most nagyon meg akar minket dicsérni, illetve engem, hogy kétszer is beállítottam az időt. Üzletet akar velem kötni. A kedvenc időmre állítsam be. Kedvenc időmre. Na, most visszamennék a videójátékba. Vazzeg, nagyon komoly. Eszméletlen. Na, nem állítunk semmit a settingbe, begém. És hol kezdjük? This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a Ezt most nem nézzük viszont végig, mert ezt már láttuk, akkor full előről kell. Megkaptuk a trófeát, ugye, hogy visszatértünk. Aha, jó, oké, onnan folytatjuk. Igen, mert itt ez meg volt változva. Igen. És itt van egy kép az irodáról, hogy mit kellett volna látnom. Amikor kijövök. Aha. Stanley, come over here. In the vent. I want to show you something. És ha nem megyünk, mert behetünk arra is. Na? Na jó, menjünk. Aha. Biztos? Csavarhúzó bögre, akkor... Hát nem. Na.
Érdekes eddig. Okay, you remember how cheap and unsatisfying the new Ultra Deluxe content turned out to be? Well, it got me thinking about the past, and how much better the Stanley Parable used to be. So I made something special, and tucked it away here where the game's developers won't find it. Just our little secret. Take a look. Na nézzük. Valami titkot. Ó! Ez most ugye nem a... Dark Souls-nak a izé akar... Nem. Hát mondjuk ez így eddig nekem nagyon olyan, mintha abból lenne. Hát azt már nem. I call it the memory zone. It's where I've been storing all my favorite memories so I can relive the peak experiences of my life whenever I want. Experiences like the launch of the Stanley Parable on PC. You see, Stanley, doesn't the memory zone remind you of how wonderful Stanley Parable was before it was sullied with a cheap PlayStation port? Remember back in October of 2013, when the game originally launched? Back then, video games had integrity. Back then, it all meant something. Oh, the waste. Amint a szidna a jelenlegi generációt, egy cöppet. Hú, várjunk, ez a maszk nekem on... Jó. Ez egy 2004-es British Academy of Film Television Arts, tehát egy ilyen filmes díj. És a játék címe le van ragasztva, hogy a Stanley Parable, és igen kapaszkodj, és a Last of Us van ott. Vasszeg, ez kurva az, hogy... Story kategóriában az, hogy ő a legjobb. Várjuk, ezt nézzük csak meg. Audience Awards, úgy néz ki, ez real. Ez úgy az eredeti doboz. Hát ezek csak ilyen újságoknak a címlapja. Memory, sweet memory. Nem tudok bemenni. Volt valami olyan trófea, hogy hanyas ajtót kellett megkongatni 50-szer vagy 30-szor, vagy mennyiszer? Az 470-est? Igen, a 2013 arról ismeretes, hogy a Stanley Parable megjelent. De 20-szorra 13, de miért? De ezt nem értem. Ezt az időt. De miért értelme van beállítani utána, meg amúgy ilyen... Semmi. Bazz! Jó, oké, köszönöm szépen, tehát oké, igen, tehát nem 20 óra 13, kell 2013, jó, oké, de fú, le kell írni nekem a chat falról, hogy leessen a poén. Köszi szépen, kopasz kutya. Good times. Szerintem szinte mindegyiket láttuk talán. The Stanley Parable Alpha Test. A Trip Down. Ez jó az a kép egyébként. Erről nyomok is egy ilyet. A lemez. Nem tudom, hogy tényleg ilyen volt-e. Oké, TV. Ez a demonstráció akar lenni. De mit demonstráltak a játékon? Hát nem voltak olyan dolgai, amik úgy ilyen azonnal így ilyen megfogós lenne, mert ugye volt az, amit játszottunk, az a... Fú, amikor meg lehetett változtatni a teret, tehát hogy fogtad, a elnézést, ezt én vagyok, hogy fogtuk a tárgyat, és akkor lehetett kicsinyíteni a térbe, meg nagyítani, tehát azzal még úgy lehet mutogatni ilyeneket, de ezzel nem tudom. British Academy of Film and Television Awards, na, de itt van aztán a Parable Game Innovation, Debut Game, Story, na jó, de várjál, ez most nem a last... Ja, ez 2013? Nem, 2014 ott a dátum. Na jó, mindegy. De ezek szerintem ilyen kamu újságcikkek, tehát nem hiszem, hogy ezeket így kiadták. De nem úgy ismerem a játékot, mint olyan baromi híres lett volna.
olyan közegben, amiket itt most bemutatnak. Na hello. Hé, de kellemes. Kis lábáztató. Where I keep reviews of the Stanley Parable. Like this stunning triumph of games journalism. 10 out of 10 from Destructoid.com. James Stephanie Sterling writes, and I quote, "Where so many games that aspire to be more than games end up less than any form of art, Stanley Parable strives and then succeeds to be every game ever created." Did you hear that, Stanley? Every game ever created. That's how grand and all-encompassing the original Stanley Parable was. It was literally every game ever created. It was Skyrim, it was Persona 3, it was all of them, and now it's nothing. It's no games at all. It isn't even the Stanley Parable anymore. It's just a husk now. A lifeless husk with an hour of new elevator content. Kinyílt valami, vagy becsukódott? Becsukódott. Gondolom, itt vannak a díjak. Na. Nem lehet. Elbírtam volna viselni egyébként egy... Now in your city. Hú, de ismerős ez a kép. Na, de el tudtam volna viselni egy ilyen zoom üzemmódot, ahol jobban rá tudunk közelíteni a tárgyakra. Ott vannak a gombok. Ott van a két karakter, aki megjelent ugye a játékban, az összeesett fazon, meg a csaj, aki állt felette. Ezek gondolom az a tervezésről ilyen kis screenshotok. Ez valami... Ja, Collector's Edition. De ez így létezett. Kajak. Ja, ugrás nincs. Volt, de elmúlt. Here's another moving passage, this time from GameSpot.com. The Stanley Parable is both a richly stimulating commentary on the nature of choice in games and one that offers some of the most enjoyable, surprising and rewarding choices I've ever been confronted with in a game. 9 out of 10. Old phone, hello. Stanley? The game was perfect. It didn't need anything else. It didn't need new content. All they had to do was transport it in pristine condition along to the PlayStation, boom, done. And they couldn't even do that. Couldn't resist the urge to go meddling with a beloved franchise. Érdekes. Tök jó, hogy ilyen kis review-okat így megosztanak a játékról. Igen, szőnyeg textúrák valószínűleg csak az egy külön program foglalkozik. Hát azért lehetne élesebb. Ezt már láttuk. Nem akar kinyílni az ajtó. Csak akkor tovább menjünk. Nem. De várja, vissza se kéne menni, gondolom én. Két mögében nézzünk. Aha, tudnánk. Hoppáré. Ott nem nagyon van összenőve a fal a burkolattal. Na mindegy. These were simpler times, Stanley. But I wouldn't give to go back to have it all over again. Aha. Változik minden. Wait, hang on. I don't recall this part of the memory zone before. What's this? What's down here? A játék visszacsalogat minket a... Nem. Oh no, oh God, no, Stanley. It's a collection of reviews from Pressurized Gas, the extremely popular online storefront for computer games. I haven't looked at these in years. I can't even imagine what's been collecting down here. Surely these reviews were glowing as well, weren't they? Honestly, I could not be bothered to play this game to full completion. The narrator is obnoxious and unfunny, with his humor and dialogue proving to be more irritating than entertaining. Unfunny! I'm not trying to be funny. I'm trying to make a serious work of art.
I suppose I could write up a handful of gags to insert into the Stanley Parable, but the game is already such a densely layered web of profound philosophical insights that I can't even imagine where I'd have the room to stick them. Targonca, akárra nem lehet őket vezetni. Na, azért vannak itt dolgok. Okay, let's see what this one says. While the idea for the game is good, for someone who prefers non-linear games, this preachiness gets annoying fast. Preachy? Stanley? I'm not preachy, am I? You can tell me if I'm preachy. Honestly, you can. Oh, goodness. This is actually quite shocking for me. Well, to be honest, I had always thought of the game's dialogue as being rather terse to begin with. You can't know how much fluff I cut from the game to get it to feel as light and airy as it... Well, I always thought it did. But maybe it wasn't. Dear, what an awful memory to have to hold on to. These black marks on my otherwise unimpeachable track record. I feel like a failure. Like I let these people down. Perhaps the Stanley Parable isn't quite as sterling as I always remembered. Ja. Várjál, voltak éppen pressuring gas, tehát akkor voltak éppen ezek a toxikus kommenteknek a gyűjtőhelye? Mert ezek nem review-ok, ezek ha jól látom kommentek. You constantly have to stop doing anything so the narrator can catch up with his long-winded explanations of what's happening. I wish there was a skip button. A skip button? Well, yes. Yes, I think we can do that. If I'm truly too preachy, then maybe letting you skip ahead for just a moment, surely it couldn't hurt. Not if it means we can strike these negative reviews from the record. Only positive reviews of the Stanley Parable. That's my motto today, and it's always been my motto. I'd do anything for the customers. Okay. Yes, a skip button we shall have. Megkapjuk a skip buttont? And here it is. Go ahead and give it a shot. I'll pop you forward in time so that the second my incessant droning starts to bore you, with just the push of a button, you'll have zipped right past it. It's what the players have been asking for, and I'm very proud to have delivered. No more listening to me Oh, you're back, you see. You were only frozen in time for a few minutes, but it was plenty of time for me to deliver a long, rambling monologue full of unnecessary verbal flourishes and lengthy ruminations on the nature of choice in video games. Of course, I happen to believe it was perhaps one of my more profound such ruminations. Well there, sport. You really did catch me rambling on a bit, didn't you? But that's the power of the button. The minute I start to go off on a thoughtless display of self-absorption... Okay, welcome back, Stanley. Now, I should say that the amount of time the button has been skipping through is becoming longer and longer. That last one was, well, I want to say maybe 30, 45 minutes? It's not unendurable by any means, percig dumált, Jézusom. There's really only so much I can ramble on to myself about. Shocking, isn't it? But at any rate, I do suggest that we not press the button again. I think the skip button has been aptly demonstrated, and we can say goodbye to it and just... Wait, how do we get out of here? Where did the door go? Wasn't there a door that led into this room? I do feel quite certain that there was one here before. How else would we have gotten into the room in the first place? I don't think one can enter a room without a door of some sort, or a window or something like that. Do you see a window anywhere? A porthole? A sufficiently large crack in the wall? Stanley! Stanley, please don't push the button again. It's been 12 hours. You've just been frozen there. 12 óra. Why the skips are getting longer, but they're really ez kicsit olyan, mint a, hogy is hívják, a Black Mirrorban volt egy rész, amikor be tudták zárni az emberek tudatát ilyen izékbe, helyekre, és ott éveket tudtak eltölteni. Hány év telt el? I have someone to talk to again. Stanley, I think it's been a week. Or 2 weeks. I've been sitting here all that time. Just sitting here. Not a single person to speak with. And you'd think that that's...
Oh, hello. It's you. You're here again. Welcome. I have had time to think about you and about us and about everything we've been through. I've had so much time, I stopped keeping track after a year. Have you ever sat down in one place and not moved for one entire year? Let me describe it for you. To begin with, there is only regret. There is only the turning wheel of missed opportunities. I felt nothing at all but regret for the longest time, Stanley. Days, months. I lost it all in a blur of the deep. Ezt meddig lehet vajon játszani? Hops. De ajtó továbbra sincs. Lehet megöltem a narrátort? Na. Akkor mégiscsak az óra lesz, ami leesett. Vagy nem. Mi az a nyelvez? Ezt tök nem tudom behatárolni, hogy honnan jön. Hát rohadjak meg, ha látok valamit. Jó, rányomom még egyszer. But they didn't understand the game was never meant to be funny. It was meant to have a point. It was meant to speak to the human condition. But where are the jokes? Where are the jokes? They bemoaned, they screamed, they gnashed. Na mi van? Innentől soha nem megyünk ki, vagy mi van? The end is never the end, is never the end, is never the end, is never the end, is ez volt a töltőképernyőn. is never the end, is never the end, is never the end, is never the end. Ha. Na. Valami most már úgy történik, de vajon hány év telt el? Mert ugye elvileg mindig akárszor menjünk a skipet, egyre több és több idő telik el. Nem tudunk vele mit csinálni. Az a baj, hogy egyre jobban gyúlik a szab. Ez lehet, hogy megint egy ilyen rövid stream lesz, srácok. Az, hogy kávét nem ittam, ki kéne menni főzni egyet. Most így fél órával sem a streamben, vagy fél órával sem elkezdvén a... Oh! Mély csodás napsütés. Baszki, ez így egyre parább. Mi lesz ebből? Ó, kapaszkutya, mondasz valamit. És betemetődött. Eléggé para. Annyira még nem szerintem. Inkább fura. Hoppá. Addig nyomogatom a gombot, amíg lehet. Na. Nem, már nem lehet. Igaz, egy jó ötlet lett volna, hogyha megtudtam volna, hogy... Hoppá. És most akár erre megyek, sivatag.
Ez így jó lesz. Na, történik valami. Vissza az elejére? Bezony, bezony. Na. Most olyan... gyorsan megnézem, melyik az a trófea, ahol kopogtatni kell. A 430-ason kell 5-ször. De az... itt van. All of his co-workers were gone. Megvárom még abba, adja. Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Oh, please. Are you really just doing this for the trophy? Click a door 5 times? Is that all you think a trophy is worth? No. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks? Now, suppose you were to click the door 20 times. I would say that's the kind of effort that warrants recognition. Ez megöl ez a játék. Ez kurva jó. Na most is a 20-szor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. I have to say, I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble cause. Perhaps 50 clicks will do it. Yes, almost certainly 50 clicks. 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. No, I'm still not feeling Azt a motor százat, mert megütlek. To have meant something. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way no matter the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417? A 417-esbe. Ami valószínűleg lejjebb lesz. Várj. Most veszem észre. Most nem lefele megy a számozás, hanem fölfele. Na és hogyha ebbe csinálok 20-at még egyszer? Ja, nem ebbe, hanem ebbe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Most csak nyomogatom. Nem. Na, de amit észrevettem, most nem visszafele, hanem felfele megy a... Nem. Oké, felejtsük el. És hol a 17-es, 19, akkor itt le kell való lennie. Megvan. Oh, great. Now, go click a few times on door 437. Menj az anyádba. 4.37 az visszafele van. Vagy nem? De itt van. Excellent. I think we're getting somewhere. Now, door 415. Let's give it 10 clicks or so. 10. A 4.15-be. Ez trollkodik velem már a cucc, vazzeg. Lehet, hogy ez a 4.15 csak nincs rajta a szám. Nem. 4.15, 4.15. 4.17. New content. Nem, most ebben ezt akarom. Now, back to door number 437. Menj már az anyádba. Szerintem csak trollkodik velem a játék. Várjál, hol volt a 37-es?
Let's see. How about you click on, well, I don't know, the copy machine? A másológépre. All right, back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere. Mindjárt elalszok itt vazzeg, és erre szórakozik fel a játék. Now go climb on employee 419's desk. Másszak fel a 419-es asztalra. Yes! This is great! You're putting it all on the line, Stanley. I like that. All right, let's keep it up. Go give me a few clicks on door 416. 416, az visszafele van elvileg. Vagy nem? Hoppá. 416, 416. Nem. Hoppá. Ezt nem gondoltam, hogy az alvás az... Illetve az álmos az ennyire hamar... Nem ez? Akkor lehet, hogy ez volt az? When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Ó, bakker. Na jó, akkor menjünk. Most olyan, hogyha most menjünk végig a sztorin. 413. Elhagytuk. Már ráadásul másik ajtón kell van. Ó, baszki. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's Annyira furcsa, hogy a narrátor visszatalált a régi hangjához. Vagy modorához. Mi van? Itt nem voltunk. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Most menjek le? Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Nem, mert megint bekerülök egy olyan hurokba. Itt fogok elaludni, baszki. Ó, bár kimentem sajnos. Because the boss knows that what the boss says goes, if the boss suffer loses when the... Ez már volt. Ujjjj. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number. 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. Mi volt 2845? Yet incredibly, by simply pushing random Itt ugye akármit ütök be, akkor is ki fog nyílni. Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Itt nem az van, hogy... Jézusom, de sötét. Ez ilyen sötét volt? Ja, hogy gombot kell nyomni. Szia, vörös léc, hali-hali. Hanyadiken dinnél járok? Hát figyelj, nem tudom, most az előbb... volt egy újrakezdés, volt egy ilyen memory rész. Aztán most elkezdett velem egy trófea miatt trollkodni a játék, csak elcsesztem, mert tovább mentem. Másik az, hogy mindjárt alszok. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long.
Elnézést, csak itt a muszáj vagyok lekommunikálni valamit. Na, most elpróbálom megcsinálni a... csak a szokásos. Hát, de nem tudom, pedig eddig tök jó voltam, hogy minden... Várj csak. Most azon gondolkozom, az escape-el hova jutottunk ki? Tegnap. Mindegy, menjünk a facility-be. Ott tudok egy párszor rossz gombot nyomni. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Megérkezte és elromlott a hangulat? Miért romlott volna el a hangulat? De hogy romlott el? Hogy mire érted ezt? Nem romlott el semmi. Olyan, mint fél órája volt kb. Na. Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the Egyébként building. megmerem kockáztatni, hogy a számok által jelölt szobák, tényleg, tehát tényleg azokat a szobákat látjuk. Hol van még? 4, 27 ott. És az tényleg az... Bár lehet, hogy nem azok, nem mindegyik ténylegesen a valós szobának a képe, mert láttam ilyen tükrözött képeket. Így gyerekek, a fogam is elkezdett fájni. Nagyon jó, nagyon jó. Topzódok az élvezetekbe. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? No, he refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never! It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy, or sad, or content. Walking, eating, working. All of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. Várj, nem az 5-ös gombot kell még egy csomószor megnyomni? Nem, az a 8-as. Várj, nincs itt egy 8-as gomb. Szia Greg, hello, hello. Igen, ez az. Várj, kell itt lennek egy 8-as gombnak. Eddig nem nagyon. Aha. Hát ez így érdekes. Na jó, mindegy, most adjuk a 8-as gombot. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. Na most direkt mellé nyomunk. Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? Oh, Stanley, I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system.
In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are said to explode, eliminating the entire complex. How long until detonation then? Let's say, 2 minutes. Ah, now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? It's your time to shine. No. You are the star. It's your story now. Shape it Basszus, to your lett volna heart's esélyem kimenni, és nem desires. mentem. Oh, this is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. Mere moments until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you, about me, where we're going, what all this means. I barely know where to start. What's that? You'd like to know where your co-workers are? A moment of solace before you're obliterated? Ja, hogy itt van egy számláló. I'm in a good mood. You're gonna die anyway. I'll tell you exactly what happened to them. I erased them. I turned off the machine. I set you free. Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone. Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. I have to say this, though, this version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich. I almost hate to see it go. But I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. My goodness, only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much. You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the clock, why not? These are precious additional seconds, Stanley. Time doesn't grow on trees. Oh dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off? I mean, look at you. Running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room. These numbered buttons, no, these colored ones, or maybe this big red button, or this door. Everything, anything, something here will save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won? Solved? Do you have any idea what your purpose in this place is? Stanley, you're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless. To see you made humble. This is not a challenge. It's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. But I'm going to destroy it first, so you... Ezt akarom, de nem engedi. Másikat? Take a look at the clock, Stanley. Nem, That's 30 maradjunk seconds itt. you have left to struggle. 30 seconds until a big boom and then nothing. No ending here, just you being blown to pieces. Will you cling desperately to your frail life, or will you let it go peacefully? Another choice. Make it count, or don't. It's all the same to me, all a part of the joke. And believe me, I will be laughing at every second of your inevitable life from the moment we fade in until the moment I say happily ever up. Pitty. Kezdődik. All of his co-workers Ó, és most előről kéne kezdeni a izét. Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Basszus, elfelejtettem a... Melyik izével kezdődik? 430. Akkor várjál, visszaláttam, nem? Oh, please. Are you really just doing this for the trophy? Ó, basszus, ezt kezdhetjük előről. Ugye volt egy olyan trófea, hogy kopogja 430-as ajtón 5-ször, azt megcsináltuk. Now suppose you were to click the door 20 times. I would say that's the kind of effort that warrants recognition. És akkor 20-szor.
I have to say, I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble Most az cause. 50-szer. Perhaps 50 clicks will do it. Yes, almost certainly 50 clicks. A franc se fogja számolni, gatni, csak nyomogatom. No, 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 I'm still not feeling it. I want Ezzel this egyszer trophy majdnem to have végig meant mentünk, csak valahol something. elcsesztem. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way no matter the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417? Ezt tetszik ez a kém, a belső terek. Néha olyan, mint a Mirror's Edge-esek. Már beszélni nem tudok. Ez a visszaszámláló meg olyan, mint a portál. Hát, akkor már válaszolni kell, inkább a portálhoz van közelebb. Na figyeltem, biztos, hogy melyik ajtót kell megizélni. A 17-es talán. Oh, great. Now, go click a few times on door 437. Most jön a 37. Ajaj. Excellent. I think we're getting somewhere. Now, door 415. Let's give it 10 clicks or so. 15. Ez az. Now, back to door number 437. Igen, és ők azon kopogtunk, utána ért véget. Mert nem találtuk a 420... Hú, 5-öt, vagy valamelyiket nem találtuk. Várj, most 37 vagy 30 volt? Let's see. How about you click on, well, I don't know, the copy machine. Másodlógép. All right, back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere. 417, és azt hiszem ez nem volt meg akkor. Igen, mert nem találjuk meg, és itt már ha bemegyünk, akkor elvág minket. Ez meg a new izé. Ja, vagyok itt a 17. Now go climb on employee 419. Akkor nem ez még megvolt. Itt az asztal, amire fel kell mászni. Yes, this is great. You're putting it all on the line, Stanley. I like that. All right, let's keep it up. Go give me a few clicks on door 416. És akkor a 16-os nem találtuk meg. Na. Várjál. Véletlenül sem. De itt lesz a baj, hogy ugye itt a 17, ez nem az. Ez a 15. Baszki, hát ezt nem hiszem el. Na, és akkor itt mentem ki, és akkor oldott le. Na most meg kellene találni a 16-os ajtót. Tehát én bemegyek, de nem tudom, mi lesz belőle. Oh, good. You noticed my sign. Yes, I have something very exciting to show you. Még nem megyünk erre. 16-os. Tizennyolc. 21. Még az asztal. 23. Aha, nincs egy 16-os asztal, most akkor mi van? 17-es mellett? 17-es mellett volt az ajtó. Itt a 17, hol van mellette? Ez egy ablak. Ez meg nem a... Hát mondjuk ajtónak ajtó, de... Aha, nyitogatni, csukolgatni tudom, csak nincs értelme. Az 20. Ez sem az. Ez 26. Hú, gyerekek. Lehet, hogy mindjárt kimegyek egy kávéra.
Most kérdeztek tőlem valamit, de... Nem csak egy üzenetet várok. Micsoda? Van, Deka írt. Szombat reggel Cat Lady-t fog folytatni, utána meg monopolizni fognak. Hát monopolizni biztos nem tudok menni, mert szombaton dolgozok. Ezt mondom, megírom neki. Micsoda? Lidérc, azért nem lett messzebb, mert ha én itt, ezt csináltam az előbb is, tehát hogyha itt kimegyek, akkor elkezdődik ugye a történeti rész, ugye amikor választani kell, stb. És ez a trófeaszint itt lezáródik. De aztán lehet, hogy ez is egy olyan trófea, hogy soha büdös életben nem lehet kiszedni. Ezt kiszedték már valaha? Azt nézzük már meg. Ki lehet. A játékosok 41,4%-a már kiszedte. Hát akkor lehet, hogy a new content marad. De most a 416-os ajtót keressük. Nem lehet, hogy valahol valami képen van rajta, vagy... Nem tudok mire gondolni. Ja, hogy úgy értetted, Greg, ja, jó, oké, akkor félreértettem, bocsász. De, na most az a helyzet, Greg, ezt neked is mondom, meg úgy mindenkinek beszéltem, a régebbi stream nézők úgy azért vágják, hogy de amikor ilyen helyzet van, mint most, hogy keresünk valamit, én folyton forgolódok, meg mozgásba vagyok, mire beírod a segítséget, hogy ott van jobbra? Az nem az. Mire beírod, hogy hol van, meg mit, meg és stb. És a rendszer elküldi, mire én észreveszem, és még tudatosodik is bennem, addig már rég elhúztam onnan. Már mondjuk így, hogy a 17-es mellett ez így már konkrétabb. Tehát amikor segítetek egy streamernek, akkor azért, hogy rendesen körbe kell írni a dolgokat. Hogy ott, ahol a szobor volt, mellette van egy gyöngytyúk takony, attól 2 lépésre északnyira, na ott van a lila lóharapás. Ennyi. Hát akkor megyünk a contentbe. Nem tudom, hogy ez... Mert a túloldalon se nagyon van, ahova tudnék menni. Csak. Na. Mondom, na. Na jó. Ez kurvára tetszik, viszont ez a neonfényes izét úgy vennék egy ilyet. 4.15. A new content autó a 16? Akkor hagyni kell, hogy becsukódjon? Jó, nem, itt van mögötte. Ó, vazzeg. Na, valami hazugság van a dologban. Vagy időre kell menni, és elmúlt. Hogy várjál? Tehát nem fogok tudni... Hajj már! Ugye ugrás nincs. De ezzel meg nem tudok dörömbölni. Érdekes. Na, srácok, most nem az, hogy én tényleg kimegyek egy kávéért, mert itt fogok elaludni, amit már megtettem szerintem, vagy 40-szer.
Addig, tehát a 416-os ajtó a new content. Tehát ezt nem tudom megdörömböltetni. A 416, amilyen mögötte van, az nem érvényes, vagy lehet, ezt időre kell csinálni? Most az, hogy ezt így, hogy én félek, hogy valamit csinálni fog a program. Mindegy, akkor élvezzétek. De nekem muszáj kimennem, mert itt fogok megdögleni előttetek. Addig átrakom a szünetmódot, és az akifot pedig nyomjátok, mert van. Egy pár perces jövök. Ja, már vissza is tértem. Hát egy könnyű kávét főzni, hogyha már van. Na, szóval. Tehát akkor hol tartottunk? Úgyhogy elvileg ugye most a trófea... De lehet, hogy ez reszetelődik és időre kell menni? Egyébként, kopaszkutya. Gondolom, te régebről ismered ezt a játékot, amikor még ez az Ultimate Deluxe része nem volt benne, ha nem volt benne. De itt az a New Contentben van. A New Contentben van a kisbaba. Az a kis mini játék. Az benne volt akkor régen is? És akkor ez az egész újdonság csak egy kamu? Nem tudtam, mi hiányzik. Ez olyan elég érdekes. Vagy rosszul emlékszem, és ez nem a new contentben volt. Na jó. Hát oké, csak nem lehet megkopogtatni. Tehát abban remény... Várjál. Ja, ez nyitva volt. Na most visszamegyek és megdöngetek minden ajtót. Hát, ha valamikre reagál, és akkor mondja, hogy nem ez kell, Stanley. De miért pont Stanley-k vagyunk egyébként? Az olyan, mint a... Unepicben a... Nem az Unepic volt, hanem a Unmetalban. Ahol minden katona Mike volt. Úgy, na gyerekek, az a játék még. Űri, fúj, az is isteni volt. Azt nagyon imádtam. A 430-ason kellett 5-ször, ugye? Azt írják, hogy lehet bug. Jó, oké. Akkor viszont haladjunk tovább. Merre kéne haladni? Menjünk a new content felé akkor. Akkor most leszarom ezt a trófeát. Egy 8-as gombot kell majd még találnunk, mert van egy olyan trófeánk. Mert itt amúgy van egy 416-os ajtó, de hát ez meg nem az. Itt voltunk már, arra emlékszem. De köszönöm szépen, hogy utána néztek, egyébként aranyosak vagytok. Volt még egy... micsoda, volt még egy számítógép az egyik asztalon. Igen, és azon? Majd nézzek rá, oké.
Na, szóval... Ja, a világ leghosszabb liftje. You see, Stanley, I've been reflecting on the Stanley Parable and about Szia, how Krisztálon, hali-hali. disappointing this ultra deluxe version has turned out to be. The original Stanley Parable was a landmark, and any new content for it should live up to that. De úgy beszélnek a Stanley Parable-ről, mintha valami nem tudom mi lett volna a maga idejébe. Which is why I'm very proud to announce for the first time ever the Stanley Parable 2. Menj az anyádba! Yes, you see, isn't this far superior to a measly port with a few minor additions? Think of all the new territory we'll cover with a full-fledged sequel, an entirely new experience built from the ground up. Why, there are so many possibilities. It could go in so many different directions. This is what fans have truly been asking for. Fú, most eszembe jutott a tegnapi nap az, amikor az, hogy akkor lejöttünk a toronyból, ugye a Firewatch-ot idézte, hogy lejöttünk, hogy mi ez? Jaj, ne! Ez egy open world játék! Jó, gyorsan felakadt fel, és felhúztam azzeg. Az ekkora volt. Szia, Pontyporony, hali-hali. Csak egyről maradtál le, meg egy trófea halikúrászásról, ami valószínűleg bugos, ezért nem jött össze. Úgyhogy tovább haladtunk. Most jöttünk a new contentbe, és kiírták, hogy és akkor büszkén bemutatom neked a Stanley Parable 2. De ez amúgy egyébként a 427-es ajtóból a 2-t bevörösözték, ez epic. Calling it the Stanley Parable 2 is just so much catchier than Ultra Deluxe, don't you think? Ultra Deluxe? What does it even mean? But the Stanley Parable 2, now that's an artistic statement right there. It's future-oriented. It screams progress and innovation and long-term franchising potential. Annyira nem tudnám egyébként bekategorizálni ezt a játékot, hogy mi ez Isten. Jó, kaland, de iszonyatos. Tehát annyira különbözik mindentől. Ez valami hihetetlen. Legalábbis így játékmenetre. És pont ez a jó benne. De egy kis kurva jól néz ki egyébként. Jó, nem azt mondom, hogy fú, ilyen ultra fotorealisztikus, de... Így gyerekek egy ilyen fejlesztő stúdióba dolgozni, jaj, de adnám. Csak az a baj, tudjátok, hogy az ember, vagy a játékos mindig úgy van, hát én olyan játékot csinálják, hogy hí, meg ha, meg hú, meg az fű, de egyedi, meg azt amikor készen van, ilyen nem játszottunk milliókat. Vagy milliószor. New content is out, new content... PT2? Ja, jó, ez a... Nem, várjál már. Az a Stanley Parable. A PT-et az meg a Playable Teaser, mint azt tudjuk. Ez úgynevezett agybaszó kategória műfaj. Én az olyan filmeket, de szeretem. Abból tudok is három nagyon jót, azt már több streamben elmondtam egyébként. Az egyik az Enter the Nowhere, azaz a belépés a sehova se. Kurva érdekes a sztori. Eleinte azt hiszi az ember, hogy most találkozik 3 ember, és akkor beszélgetnek, és akkor tök unalmas, meg stb. De később kiderül, hogy minden korábban elhangzott mondatnak iszonyatos jelenteni valója volt. És kurva jó a sztori egyébként, szerintem. A másik a Triangle, vagy háromszög. De az abszolút kedvenc az a Coherence. Az odavág, ha az ember egyszer fel tudja fogni. Nem azért, mert van bonyolult, csak nem mondok semmit, mert minden szó spoiler. Azt nem láttam, Pontyporonty. That surely the game will sort of naturally spring up around them. It'll all work itself out. Game development is much more of a fuzzy magic than anything scientific or logical, really. Itt nem lehet átmenni? Nem, de még csak nem is reagál rá az ajtó. Meeting plan 9. Serum, vagy Scrum, Serum, bazzeg. Oda tudok olvasni. 10-kor design pitch, 11:30-tól pihenő. 5 perces pihenő, bazzeg.
Az Istent röhögök. Kétszer ennyi időnk van a második szünetben munkahelyemen. A második szünetben, meg 2 szünetünk van. A fejem most nem tudom mi van velem egyébként. Na mindegy, 11.35 PG Design, 12.2 Number 2 Chat. Próbálták a Number 2-t? 2 szem, 2 fül, 2 nostrils, 2 arms, 2 legs. Kivitte el a vörös filcet, és vörössel oda van írva, hogy én, basszeg! Fú, basszeg! Ez kegyetlen. The end is never the end again. Na, megoldva a 416-os rejtélye, be kell menni a New Content ajtón 2-szer, gondolom 2-szer végig menni valamelyik ide kapcsolódó sztorin, és az ajtó visszaáll... Aha, értem. Tehát akkor lehet, hogy most ezen végig megyek, akkor vissza fog állni a New Content ajtó. Oké. Értem. Köszönöm szépen. Köszönöm. Nem tudom, a 2-es még hányszor lehetne egyébként... de jó ez. A prequel to the Stanley Parable. Fú, mi lesz itt? Itt nem tudom, mi lesz, de ez valami egyre érdekesebb. Új feature-ök, na. Ja, ez nem vetítőterem, bázzeg, azt hittem. Oh, hello, az mit keres itt ez a busz? Hát nem lehet beszállni. Én azt nem értem, hogy ez a 9 éves játék, picit miért nem dolgozták fel a grafikát jobbra? Mondjuk lehet, hogy így is iszonyatosan sokat dolgoztak rajta. Egyszer nézek egy összehasonlító videót egyébként. De azért ma már sokkal szebb grafikákat is lehet látni. Nem mint ez is arra rossz lenne. Főleg így összességébe. Vagy na, egy... De jól mondtam összességébe. Jézus atya úristen. Mondjuk az is igaz, kopaszkutya, igazad van, tehát tele fölösleges szebb grafika ennek a játéknak. Here we are. Go on. Try out some of the new features. Most itt vagyok? Tudok ugrani? Hát nem. Office decoration, the Stanley Parable resident book, the button that say the name of the player that is playing the game. Na, hol van az a gomb? Azt megnézzük. Hallod a vagy na, halld meg a hangod. Hú, gyerekek. Oké, most ez már a kávénak a hatása, most meg a pörög az agyam, és nem vagyok képes féken tartani. Tehát halld meg a neved a játékban. Az itt lesz? Ott a gomb. For the Stanley Parable 2, I asked myself, what do players really want? And of course, the first and most obvious answer is that they want to be individually recognized and validated as people. So with that in mind, my first addition to the game is this button which speaks the name of the person playing the game. Isn't that wonderful? Na, ez érdekes lesz. Igen, vörös lidérc, de hát azt egy maréknyi csapat ember csinálta. Úristen, az egy szörnyű játék volt. Pedig általában az is kurva jó meg minden, na nézzük. Jim. Sorry, I should have clarified. Right now, the button only says the name Jim. But of course, in the final game, this button will say your name, whatever name that is. Here, let's have you role-play as Jim to really simulate the full experience of this feature. Just play along. I promise you'll love it. Okay, here we go. Let's take a deep breath, clear your mind, forget whoever you are, and simply become a person named Jim. I want you to imagine yourself living as Jim, sleeping and waking as Jim, falling in love and being heartbroken as Jim, seizing all of the world's possibilities as Jim, and as Jim watching your dreams crumble into dust. Most azt mondod, hogy nyomja meg a gombot. Are you really truly Jim right now? És akkor működik a cucc. Then please step forward and press the button. Bazzeg. De most képzeljem el, hogy úgy viselkedek, mint Jim, úgy fekszek le, úgy kelek föl, úgy viselkedek, stb. És most lépjek el, és nyomja meg a gombot. Jim. Yes,
You see? What a thrill! What a rush! That was you! The button described you. Do it again. Do it again. It hits even harder the second time. If this were the only new feature in the Stanley Parable 2, it would still be worth the money. Let's take a break from the gym button. I'm too emotionally drained from all of this personal validation. Egyiket most erről az jutott eszembe, hogy tudjátok mi az, amit még mindig nem tudtak megoldani a videójátékokban? De már nagyon-nagyon-nagyon-nagyon régóta. Hogy ha van egy alkotott karaktered, akinek te írod be a nevét, hogy azt kimondják a szereplők. Azt még mindig nem sikerült. Mikor egy Jim Beam-et hozzá. Igen. Tehát azt még valahogy nem nagyon sikerült. Várj, de melyik RPG-kben ott valami trükköket használ például, amikor csak Shepardnek hívják ugye a Mass Effect-nek a izét, hiába írod be a keresztnevét, hogy Jake, Samantha, vagy akármi, akkor is csak Shepardnek hívják. Mondjuk azzal lehetne vicceskedni, tehát valószínűleg, de technikai oka is lennének. Hogyha lenne ilyen feature, na várj, ez mi akar lenni? Road to the Perfection button. Túl nagy, túl kicsi, pont jó. És ezt meg tudom nyomni? Nem. Ja, hogy először csináltak egy nagy gombot, utána túl lekicsinyítették, ma végül eltalálták a megfelelő méretet. A gymes gombnak beszar... Na jó, oké. Azt meg lehet nyomni. Itt figyelj, már itt van egy elbújt növény. I suppose I could allow only people named Jim to play the Stanley Parable 2. That would actually save me the work of finishing this feature. Ó, és meg lecserélték a izét, mert itt van, itt name volt, most már Jim van. Jó, hagyjuk. Enjoy the new features. Várj, lehetem, epilog? Egyébként tök jó, ilyen kiállítás szaga van ennek az egésznek, tehát én ezt úgy bejárkálom. Ezt derék hallottam már. Ez a játékban volt. Nagyon remélem a játékban volt, ti hallottátok? Ez a tipikus mobiltelefonos cicmánykodás. Igen, Jump Circle, Infinite Hall. Ó, ott van egy ingyen trófea. Na, várj, ezt megnézzük. Nem mondjátok! Én nem voltam úgy, hogy hú a telefonon vasat, mert tudtam, hogy ilyen manapság már nincs. De a reflexek akkor ezek szerint működnek. Jó van akkor. Fú, gyerekek, régen ez mekkora izé volt. Itt mi lesz az átverés? Free new easy trophy. I can't believe it's that simple. Ide kell állni. Pont ide? De várj, hova mutat a nyíl? Ide. És... a trófea. Vagy itt végig kell mennem. Na jó. Free trophy, get your right now, pull the lever, reserve your new trophy, no more steps, eject words, get... Okay. Now here's something special. You remember that broken test trophy that got left in the game on accident? Well, I'm developing a technology to simply give you the trophy. Yes. You see, you'll come to this lever, and when you pull it, the trophy will be given to you. It's as simple as that. Okay, perhaps I should have clarified. This is technology that will exist. Right now, the trophy is still fully broken. I'm not a wizard, Stanley, but I guarantee it will be fixed in the sequel to at last satisfy the hordes of ravenous fans all over the world who have been uproariously demanding this feature. Gamers, we hear you, and I promise it will happen. Nem lehet megcsinálni ezt a kurva gépet. Na ez a teszt trófea. Amiről ki van írva az, hogy csak ignoráld. Ez csak egy teszt. Bazd, teszt trófeát beraknak.
Ezt tudjátok, ez egy kicsit nekem olyan, mint a régen ugye a csalókódok. Ugye még a 90-es évekből, hát meg még a korai 2000-es évekről még emlékszünk rájuk. Azok is voltak, a tesztelés miatt voltak benne, hogy a játékot könnyebben lehessen tesztelni. Csak itt... Nem. Csak aztán most mivel van, most bejöttek a multiplayer cuccok, meg bejöttek ugye a trófeás cuccok, most már kiveszik őket. Hány ezernyi sornyi szöveget vettek fel? Nem tudom, de iszonyatosan sokat dumál a karakter, hallod. Volt... Új, ponyporonty, arról lemaradtál, baszki! Volt egy sivatagos rész... Nem. Nem sivatag. A sivatag az később jött. Tudom mit? Berakok neked egy skip button-t. És akkor bementünk egy terembe, és ott volt a skip. És akkor, na, nyom meg, és akkor megnyomtuk, elsötétült a kép, visszajött, ha-ha-ha, számodra csak pár perc telt el. Vagy nem, számodra csak egy pár pillanat telt el. Én viszont még egy pár percig itt voltam, és szövegeltem meg, stb. És akkor beszél, nem áll be, megnyomom még egyszer. És akkor, hát most ez egy kicsit hosszabb volt, úgy látszik minden egyes megnyomással nő az idő, hogy mennyit tel el valójában a játékban, és agyfasz, bazzeg, elképesztő. De ez az a trófea, amit senki se szerzett meg. És akkor Kopasz kutya tök jogosan mondta, lehet, hogy így fog eltelni 30 év a játékban. De nem kaptuk meg a trófeát. Nézzük meg ezt egy kicsit. Go outside, itt van teszt. De igen, most már megszerezték. Már 5,7%-on áll. Platinát megszerezték már? És igen. Nem, ha hívjuk, az nem az én izém. Itt van, még javasolja nekem, hogy mit kell csinálni. De nem írja ki, hogy... Na mindegy. Ezt kíváncsi lennék, hogy ez mit kell tenni. De nem ezt most nem mondjátok meg, azt majd én majd körbejárom. Hogy... De ha valami irtózatosan nagy hülyeséget... Vagy csak ezt is 100-szor meg kell döngetni, aztán majd elindul? Akarom. De tudjátok mit, hogyha... Aki tudja, az megírhatja. Másképpen villog az a dobozot. Várjál csak. Nem jön be. Hosszadalmas? Akkor hagyjuk. Azt hittem, hogy valami egyszerűbb. Na jó, menjünk akkor. Basszus, és már megyek, hogy kinyissam. De még nem játszottam olyan kurva sokat azzal a Vampire-ral, hogy ennyire belém ivódjon, hogy ki kell nyitni a mentőautókat a vérért. Úristen. Kajak, azért jöttem ide, hogy ezt kinyissam, mert van benne loot. Atyám uram, irgalmaz. It just works. Hát nem. Ez egy hazugság volt. Ez mit? Várjál. Hol jöttünk be? A túloldalon. The jump circle. Ja igen, ez az, ami volt már egyszer. You know what? Let's bring the jump circle back for Stanley Parable 2 as well. It's... Oh wait. You already spent all your jumps the first time we saw the jump circle. Oh well. I suppose it can just be a nice decorative piece then. Ha meghagytam volna a múltkoriban, akkor most itt más lett volna a szöveg. Beszarok. Na várj, itt mi van? Collectibles. Egyébként önmagában a design az kurva jó. Tehát eszméletlen jó. Ez de jól néz ki. Így, gyerekek, ezt a dizájnt, ezt én lopnám. Jézus atya úristen. Collectibles. Now it's a real video game. In the Stanley Parable 2, you'll run around gathering up these miniature Stanley figurines. And what's truly innovative is that there will be no reward for collecting all of them. I don't want to stifle the intrinsic joy of watching a number go up. You simply collect all of them, and then you move the hell on with your unremarkable life.
Ez a fal az kurvára tetszik. Ez. Nem, de a jövőben még ez még így jól jöhet. A Chrysalis, te is utána, vagy Chrysalis, te is utána olvastál? Mindjárt én is utána fogom, most engem is érdekelni. Mi ez? Jézus, atya úristen, tényleg olyan, mint egy kiállítás Baxki. Kurva jó. Free trophy, the button that say the name of the player. Igen, merch. Van merchandise. Settings World Champion, the Stanley Parable Reasons Bucket, Office Decoration, epilógus, Collectibles, Infinite Hall. Az Infinite Hallban még nem voltunk. Mert még egy jó pár helyen nem voltunk. Na jó, most megnézem én is, mert már a penész megesz. De Stanley Parable Ultra és érdekes, hogy nem a mi az? Test Trophy. Ez volt a neve? Test Trophy, please ignore. 7 perc megcsinálni? Ne cseszél már ki velem. Na, test trophy, please ignore. Igen, continue playing the Stanley Parable Ultra Deluxe as normal. Each time you boot up the game, you will notice the on-screen text that comes up before the main menu starts to grow strange. Eventually it will tell you that you need to find it if you want to talk to it again. Ó, az epilógus kell lenyomni, amikor van. After playing through the new content, you will notice there is an epilogue accessible from the main menu. Play through this. After doing so, you will able to reach that exhibition hall again, and the game, the free trophy march will work, awarding you this trophy. Pedig az mekkora király lett volna egyébként, hogyha ezt a test trófeát, ezt tényleg nem lehet megszerezni. Tehát az lenne az, hogy tudjátok, ezek a kisebb játékok általában nem rendelkeznek platinával, hanem csak ilyen aranyezős meg bronz, és ezt így oldották meg volna, hogy ez lett volna az egyetlen játék, amiben van platina, de sosem lehetne megszerezni, mert lezárták egy ilyennel, mert az amúgy annyira passzolt volna szerintem a játéknak a szelleméhez, szerintem. Viszont lehet, hogy az összes többi játékos felgyújtotta volna a készítőket a francba. Na, hol nem voltunk még? Collectibles volt, Exit az nem érdekel, Jump Circle is volt. Investor Showcase. Ott van a kijárat, kijárathoz nem megyek. Na, mindent is látnak. Infinite Hall, azt nézzük meg. A platinát azt kajak lezárták 10 évre? Ja, hát persze, hát hogyha átérjük a dátumot. Okay, I'll be honest, I haven't yet decided on this one. I think that in the new version, the office could use a bit of decoration, like balloons. But I'm undecided on Get Well Someday and Happy 12th Birthday. Which would you go with? Na most itt választanom kell, vagy mi van? Ja. Jó, hogy milyen lufikkal dekorálnám ki a második részt? Ó, meg. Hát... Na jó, menjünk át idiótába. Na mi van? You know, sometimes when you solicit another person's opinion, it makes you realize that you knew which one you actually really wanted all along. Get well someday it is. Na. Ennek úgy volt értelme. Nem lehet még egyszer megnyomni. És akkor már ki van dekorálva a kép, beszarok, oké. Maybe I should have gone with... No.
No, I've made my decision. We're moving on. Itt van a merchandise. Ó, hát a fekete pólók mind jöhetnek, ez az agyas is jöhetne. A vörös... hát az annyira nem. This t-shirt is the best new feature. Basszeg. Hihetetlen. Ott már voltunk. Itt volt egy epilóg. Ez vajon mi? De most az Infinite Hall az mi az Isten volt? Settings World... na, azt nem néztük még meg. Jó, akkor nem is fogjuk. Volt egy fura kettes a többi között odakint? Ma hol odakint? Várj egy pillanat, most ezt az Infinite Hall-t, ezt megpróbálom még egyszer meglesni itt. Time, deep, idő és mélység. Az igen. Stanley, here's an idea that I'm truly fond of. It's never been done before in a video game. This is in fact a hole that you can fall down forever. That's right. Infinite falling. You can fall until the end of time if you like. A stunning leap forward for video Le kellett volna érnem időbe. Ja, nem van ajtó, jó van. Fű, ebbe be kéne esni? You see, isn't it wonderful? One of my more ingenious concoctions, if I do say so. Now then. És leesne mellettem Sub-Zero vagy Scorpion a Mortal Kombat, azt hiszem a 4-be volt az a continue visszaszámoló rész. Now, I don't mean to be a bummer, but I do recommend you use the teleport button to go back to the top. Maybe do it on the sooner rather than later spectrum of things. És ha nem nyomom meg, akkor mi lesz? Great. Now, I'm very excited to show you even more of my ideas for the sequel. Ja, arra nem lehet menni. Ez milyen már, hogy egy játék megmutatja a következő résznek a feature-eit. Még hogyha a kamu is egyébként a második rész, de... Édes Istenem, ezek... Na szóval volt egy fura kettes a többi között odakint, de hol odakint? Várjál, hol mászkálhattam akkor? Ott a ruhák környékén voltam, amikor ezt írhattad. Ne várjál. Valahogy itt le kéne menni. Ja, itt van a izé. Ide beállok. An epilogue would be fun, wouldn't it, Stanley? Yes, yes, it would go at the end of the, well, we'll figure that out later. Izgalmas contenttel megtöltöd a játszegészet. Ó, tényleg meg az a trófea is van, basszeg. Leszarok. Tényleg, bocsi, megvan. Csinálunk egy 24 órás streamet. Benyomom a játékot, benyomom magamat ebbe az Infinite-jukba, aztán beszélgetünk. És egyszer csak csatorna trófea. 24 órás beszélgetés. Volt egy fura kettes, na az valahol itt lehetett. Azt hiszem, talán. Aha. De semmi. De tök jó, még a nyomtatás is látszik, hogy valami ki van nyomtatva a papírlapra. Kurva jó. Please no screenshot. És most megszólna a rendszer, hogy ne fotózz.
Vörös az új orange. Na, kicsit nosztalgiáztunk. Ott van itt egy gomb. Ja, azt nem lehet megnyomni. Ó, minden baba fel kell, jó, az annak a... és azt 4 órán keresztül nyomni, mondjuk az nem trófea. De... 0344, az mi lehet? Itt mi van? Office decoration. Ja, itt már voltunk. És hogyha meghalok, akkor ezek a lufikkal lesz majd kiizélve az iroda? Ez érdekes lesz. Ja, innen jöttünk, itt volt a fekete lyuk, akkor elvileg már mindenhol voltunk, nem? Hát én egy olyan feature-nek is örülnék, hogy futás. 24 órás trófeát teljesítette valaki, mindjárt megnézzük. Go, test, setting, world champ... Mi van? Ó, várj, ezt lehet, hogy mindjárt megnézzük. Ja, 20... Ja igen, melyik az, hogy valamelyik kedden játsz egy teljes napot, vagy mit? És igen, kedden, vagy szerdán jelent meg, és kedden nem volt akkor... Várjál. De hát attól függően megcsinálhatták, tehát a... Na, anyád. Tehát a dátumot ugye át lehet állítani a gépen, és ugye tegnap meséltem, hogy így pingelték ki a izét is. Batman Arkham Cityből a Kalendarmannek a trófeáját. Ez volt a teszt. Commitment. Play the Stanley Entire Duration. Igen, itt az egész kedden játsza a Stanley Parable-lel. De nem, itt 0% nyerte el. Akkor azt nem csinálták meg. A 8-as megcsinálták. A 430-ast megcsinálták. Speedrunt megcsinálták. 13,8. És megcsinálták a 10 éves trófeát is. A izét nem csinált, hogy van platina? Elvileg nincs platina akkor. Nem, itt van, a játékosok 0,0%-a nyerte el. Nincs platina. Tehát pont azért, mert a izét, a commitmentet, azt nem csinálták meg. Nem biztos, hogy kijátsz. Nem, várjál. Nem tudom. Azon gondolkodok, hogy ezt hogyha nem csinálták meg? És a PS4-es verzió, az fogalmam nincs. Fogalmam sincs, de szerintem aki megcsinálta ezt a 10 éves trófeát, az miért nem csinálta meg a... Ja, várját, hülye vagyok. Az nem, az egész napon átmennie kell a Stanley Parable-nek, tehát az bármikor csattanhat itt egy-két platina egyébként. Tehát az 24 órányi játékot jelent. Na. Tehát még egyszer hol nem voltunk? Voltunk a Jump Circle-be, a térkép, ingyen trófea, the button, the says, the name, az is volt, merchandise volt, vagy a merchandise-ban nem volt semmi, csak meg tudtuk nézni a pólókat. Na, a Settings World Champion, egy pillanat. Mi volt a lényeg, hogy minden szám látszódjon a izében? Az optionbe? Tehát akkor mondjuk a kamera sensitivity az legyen nem 0. Na, akkor várj, nem fogok tudni mozogni, nem baj. Akkor a Field of View az legyen mondjuk 12. Ja, anyád. Picit túl gondoltam, szerintem. Jaj! Jó, ez egy 100-as csúszka. Akkor ő legyen 12. És úgy értelmeztem, hogy minden számjegynek meg kell lennie. Várjál? De nem lehet így. Akkor most, de várjál, lehet, hogy mégiscsak. Mert van akkor 0, 1, 2.
Hogy lett ez 69? Na, oké. Akkor legyen... Mit mondtam, volt 1, 2, akkor ez legyen 34. Ez legyen 57. Félreértettem? Nagyon jó, akkor mesélj, Jim. Akkor mit kellett csinálni? Várj, még egyszer elolvasom, mert lehet, hogy tényleg félreolvastam tegnap. De nekem ez esett le. Ez marad 69, az nekem tetszik az a Ezt letoljuk 4-re. Ez meg tudom, hogy ilyen 99 volt. Na. Ó, várja, az érzékenység, azt most kivételesen lehet feljebb tolni. Még. Végre egy játék, az érzékenységet felfele kell tolnom. Ó, ez már túl gyors. Jó. Szopac. Biztos? Nem nyomon követi... Fúj, megütöm. Na, még egyszer. Minden részlet. Set a setting slider in the menu to all the available numbers. Ja, hogy jó, oké. Azért tévesztett meg, hogy minden csúszkát. Tehát egyesével kell, az azt jelent... Oké. Mindjárt megfulladok. Élve fulladok, félrenyelek. Na, ezt kinyomjuk. Tehát. Az azt jelenteni, hogy igen, tehát ezeket így egyesével végig kell... Na jó. Hagyjuk. Elvileg mindenhol voltunk, akkor szerintem mehetünk az exithez, nem? Vagy még talán megnézzük a merchandise-t. De lehet, hogy már nem. De érdekes design. Oh goodness, Stanley, this is fairly awkward. I hate to do this, but before you leave, you really should go to the bucket exhibit. You see, Jaj, there's a baszki, surprise I was going to spring on you later, and it involves the bucket. And I really do hate to break the illusion, but it's important that you go see the bucket, okay? All right, I'll get out of your hair now. Igen, az a B2, ami... Aha. Na várjál már, hogyha most a you are here, tehát hogy én ott vagyok. És a Q... Ja, hogy a Q az a izé. Jó, nem szóltam. Tehát akkor az arra van. Ó, ennyire elmentem mellette. Vagy a merchandise-nál nem lehet... Nem. Pedig az sem volt egy rossz ötlet, amit én kitaláltam. A common complaint of the Stanley Parable was that it was confusing and paradoxical, that it engendered a chaotic sense of reckless despair in those who played it. Well, I'm happy to say that after much consideration, I've engineered a clever solution to this fundamental problem with the game. It's the Stanley Parable Reassurance Bucket. You see, Stanley, anytime you're holding the bucket, a sense of calm and ease will fill your mind and your heart. It's true. As long as you hold on to the bucket, the many disorienting contradictions of the Stanley Parable will feel perfectly normal and perhaps even comforting. You may even come to long for the gentle embrace of jarring cognitive dissonance while the bucket is in your arms. And to be honest, it's a much more convenient solution for me than actually redesigning the game to be less uncomfortable. Can you imagine what a pain in the ass that would be? Yes, the bucket is the perfect solution. Come on, give it a try.
Can you feel it? The glow of comfort, even in the face of crushing despair, must already be sweeping through your body. And in fact, can I say that I do believe the bucket lends you an air of charisma as well? I think that just holding it has made you the slightest bit more attractive as a person. The benefits of the bucket seem to go on, don't they? All this and more await you in the Stanley Parable 2. Visszük a vödröt. Does anyone give out awards for most enjoyable bucket in a video game? That really should be an award if it isn't already. Bazzeg, ez beteg ez a játék, komolyan mondom. Na, akkor menjünk az exithez. De megint kitalál valamit. So, Stanley, what do you think? Do you like all of the new features? Yes, I know it's not exactly clear yet how exactly these features will come together as one single coherent video game, but I can feel it in my soul. It's going to work. There's definitely a good game in there somewhere. Say, let's do an experiment. I'll arrange these new features together, and we'll see whether or not it coheres into a meaningful gameplay experience. Okay, are you ready? Here it is. I give you the Stanley Parable 2. Minden új feature egybe. I mean, there's potential here, right? It's sort of... Okay, never mind. Hold on, let me do a different arrangement. Okay, yes, this is much better. I feel good about this. Here we go. Version 2. Most se Who jobb. am I kidding, Stanley? This isn't a coherent video game at all. It's a lot of gags. And I do very much enjoy creating gags, but they don't add up to anything. I wanted more than anything to create a sequel that would capture all the magic of the first game. I wanted fans to love it. No matter how good these gags are, they won't stand on their own. They would need the structure and the gameplay of the original. Wait, maybe that's it. I can take the original Stanley Parable and simply, well, insert a few of my new features into it. Na, ez itt tök jó. With respect, with care for the vision and integrity of the original game. Would it possibly work? I suppose it could. But it would need a really, really tremendous title screen. A title screen that says with bold and uncompromising conviction, "This is the Stanley Parable 2. Let me see if I can whip something up. All right, perfect. Go ahead. Take a look. Ez az... Fú. Zseni. Setting. Ugyanaz, csak minden vörös. This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building. Aha, ott vannak a lufik, ezt most megvárjuk. Number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly. Ez a kép volt az előbb a izében, a vonateremben. Was happy.
And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not Tudjátok, mit parodizálnak két voltak had éppen. arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened. This complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. És ha megnyomom a menüt, akkor vörös. Hát, annál azért van durvább példa és kopaszkutya, tehát mondjuk egy jó Far Cry, vagy Assassin's Creed. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps Most csak én látom, hogy az ablakok tényleg fényesebbek. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Na várjál csak. Oh, please. Are you really just doing this for the trophy? Click Vagy Call the of door Duty. 5 times? Is that all you think a trophy is worth? No. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now suppose you were to click the door 20 times. Stanley felt the bucket calling to him, begging him to pick it up. Why was he not doing it? De hol? Ja, itt van. Várjál, számítógép. Igen. Itt mondtad, hogy van egy számítógép, nem? Itt nem engedd át. Ne cseszél föl. Aha. Luffyval valamit? Nem. Stanley picked up the bucket. Aha, valamikbe lehet pötyögni valamit. Ja, és itt óvaj, akkor most kiszedjük viszont a trófeát. Melyiket kellett volna izé után? 25-öst? Nem, mert 20 klikka izére a 430-ra. Na várj, akkor most azt meg tudjuk csinálni. I have to say, I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble cause. Perhaps 50 clicks will do it. Yes, almost certainly 50 clicks. Hát én ezeket csak kikapcsolni tudom. Na. Akkor ezt most ki tudjuk szedni, viszont ezt most megcsinálom. No, I'm still not feeling it. I want this trophy to have meant something. Hol a felirat? It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way no matter the cost. Why don't you put 20 bucket touches into door 417? Okay, great. Now, go touch the bucket on door 437 a few times. Yes, now we're getting somewhere. How about door 415? Give it some bucket love. És más a szöveg, baszki, tehát, hogy tudja, hogy nálam van ez a... Veder. Now back to door number 437. És nem szopat, vazzeg. Aha, nem felejtettem volna el 437. You know, I think the copy machine needs some attention. Why don't you rub the All right, back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere. Okay, now bring the bucket on top of employee 419's desk. Yes, this is great. Now the bucket knows exactly what it's like to be employee 419. Now, let's introduce it to door 416. We've almost got it. Now make the bucket and the copy machine touch again. Ez már nem volt.
Finish it off, Stanley. 5 touches of the bucket on door 430. Yes! We did it! Wow! That felt amazing. You know, not all buckets will get this kind of experience. Micsoda, pont ide vágja, majd éppen olvastam az új Supermassive játéknak. 108... Na jó, de azt hiszem az a 186 variáns. Tehát ez olyan, mint a... Vagy a Supermassive Game csinálta izét a Until Dawn-t, igaz? De ott is hány befejezés van, ha azt számolod, hogy hányan maradhatnak életben. Tehát az a baj, hogy most a... Mit tudom én, a 100-adikat azt különbözteti meg a 101-től, hogy egy karakter kiesik. Tehát akkor... De ez a variációk száma. Attól függetlenül ez egy szép szám, csak én ezt már nem nevezném befejezésnek, hanem variációknak. Hogy kik maradnak életben. Meg gondolom ugyanaz lesz a... Múltkor különben néztem a trailert, nem tudom, engem valahogy nem varázsolt el. Na jó, de ott is más és más karakterek élik túl. Nem 6 variációja van annak, hanem több. Azt hiszem. Vagy 6 fajta befejezése van úgymond a sztorinak, de az, hogy kik maradnak életben, még azok is színesítik? Spoilermentesen ezt ki tudod bontani? Nem játszottam vele, illetve hazudok, játszottam vele, csak nem vittem végig. Na, megvan a trófea, akkor vihetjük a vedert. Hát van, egy jó nagyot bele kell hányni. És akkor a new content ablak ugye, vagy ajtó az eltűnt, akkor mehetünk viszont tovább a sztoriban. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Still no one was here. Stanley needed the bucket's warmth and comfort now more than ever. Perhaps his boss's office was where he'd find answers. Oh, Stanley, can you feel it? The broom closet. It wants the bucket. You can feel that, can't you? The aura of jealousy? It's as clear as day. This broom closet believes it deserves the bucket. I can really feel it now. It's a bucket. It belongs in a broom closet. That's what the broom closet is trying to say here. It's supposed to go with the other cleaning supplies. Good for you, Stanley. Don't give in. Don't hand over the bucket. I know how hard it must be, given the pressure that the broom closet is putting on your shoulders right now, but you have to be strong. This is your bucket. This is your companion and lifelong friend. You can't hand it over. Oh no. We're getting into name-calling now, it seems. Is this how low the broom closet has sunk, that it has to resort to this stream of petty insults simply in order to get you to hand over the bucket? Stanley, I never liked this broom closet for a variety of reasons, but even this is worse than I had imagined. And wait, now the broom closet has the gall to imply that you and the bucket are not truly deep and lasting friends? That your relationship is purely superficial and convenient? That your life is so banal and meaningless that you'd feel the same sort of kinship towards any inanimate object which happened to lay in your path in an even partially enticing manner? Well, I never! Go on, Stanley. Lay into it. Really tell the broom closet off for its demeaning comments. Expand on the wide variety of experiences you and the bucket have shared together. Go through each of them point by point. Share your journal entries detailing the rich emotional landscape of your feelings for the bucket as they have changed and evolved over the years. Let him have it. Na és akkor itt most mi az anyámat kéne? Okay, I've got you something which I think will help settle this debate once and for all. Here we go. There. Now it's settled. No more debate, no more discussion. Take a hike, broom closet, with all your meandering philosophical diatribes about the nature of cleaning supplies and their relationship to broom closets in the natural order of things. All right, no. I've got a second sticker back here, and I'm going to slap it on as well because I think it's appropriate. You see, I feel that it works because the sticker is also a bucket.
That way, if you're ever unsure whether the thing you're holding is a bucket or not, you can look down at this sticker and say to yourself, ah, it's a bucket. There really is a wide Igen, a vödörre kellett egy vödrös matrica, hogy tudjuk, hogy jé, ez egy vödör. Na szóval, spoiler nélkül 256 úton juthatsz el a játék végére, de csak 6 befejezése van. Akkor még egy... The broom closet is just giving us the silent treatment, and to be honest, I'm sick of the pettiness on display. You can stay here all you like, but I've had it with this impetulant room of cleaning supplies. Easily the most childish such room I've ever been in. I'll see you outside, and we can get on with the story about you and your bucket. És tényleg, mint a kiment volna a szobából, vazzeg. Igen, nem akármilyen vödör, Stanley vödre. Na, még egyszer, tehát hogyha... Oké, 256 úton lehet eljutni a végére, 6 befejezés van, de még egyszer, mondom, én nem játszottam a Until Dawn-nal, de úgy tudom, hogy abban a játékban van, tököm, 8 karakter. A 8 karakterből fixen túlélheti, azt hiszem maximum talán 4 darab, vagy több, viszont az, hogy kik élik túl, az a játékoson múlik, hogy játszott a játékkal, tehát akkor annak kellene egy variációnak, számnak, nem? Vagy az a 256? Van egy olyan, hogy mindenki túléli, van egy olyan, hogy senki, és van 4 különböző a túlélők számától függ. hogy akkor nem annyi variáció van, ahogy én gondoltam. Na igen, tehát én azt hittem, hogy az annyira játékoson múlik, hogy mit tudom én, amit az előbb mondtam, hogy túlélheti mondjuk az összes, mondjuk 8, de úgy, hogy senki se, és az lehet, hogy csak 2 éli túl, akkor már ott van még egy variáció, hogy éppen akkor ki a 8., aki meghalt, és akkor így tovább egészen a variációk véges számáig. De akkor ezek szerint nem. Azt tudom, ez kicsikét ilyen komplexebb. És akkor összesen 186 befejezése lesz a izének. Mondjuk ez engem nem szokott felcsigázni. Régen még a videójátékok hőskorában, még amikor még van 5 befejezés, van 4 befejezés, még azt mondom, hogy oké. De most hogy annyira nem. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Igen, az megvan. Hogy van, és van, ami attól függ, hogy mennyire figyelt oda a játékos, és szerzett meg bizonyos infókat. Igen. Na vajon mi lesz írva ide? Szerintem ilyen valami izé lesz. I got the feeling, nem ugyanaz. Ó, itt figyelj már. Bazzeg. Remember, no reward for collecting all of these, only the intrinsic pleasure of a job well done. You can't buy that sort of happiness, Stanley. God knows I've tried. So, I implore you to savor each and every moment you come across one of these beautiful figurines. Itt se jutalom, hogy összegyűjtjük minket, csak az elvégzett munka után járó édes érzés. A panda izé még megvan? Már nem enged be. De kecseg. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed by the weight of this revelation, Stanley may have broken down into an emotional dumpster fire, if not for the soothing presence of the bucket. Nem 24-85 volt? In his darkest of hours, did the bucket's warmth Bazzeg! and light pierce the dark clouds of confusion and chaos? It would be with him always. The bucket would, and he knew it. The two of them were inseparable. 8. At this point, Stanley was so absorbed in the tender Okay, köszi, connection he kapaszkutya. shared with the bucket that he didn't notice the keypad behind the boss's desk. Nor in his bliss of simply being near the bucket did he have any notion that the pin number for the keypad was 2845. 28-45. Egyszer megpróbálom azt, hogy beírom előbb, mint hogy ő kimondaná. But Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding? Baszki, én meddig kerestem volna a 8-as számot? This is certainly the most logical explanation. Köszi szépen. Hoppá. Another miniature Stanley figurine. This, you know, there really must be a snappier name for these things. What about mini-stands? Stanley figs? What about Stanlerines? Yes, I think I like that. Another Stanlerine under your belt.
Beszarok, basszak, tehát áll. Most a kopaszkutya, azt mire mondtad, hogy a választás az illúzió? A Until Dawn-ba, vagy erre? Egyébként, hogyha tényleg, hogyha videójátékokról beszélünk, akkor minden választás illúzió. Az egész videójáték egy illúzió. Mert semmi más nem csinálunk. Ezt szabad végig mondom. Na most melyik izére menjek? Vigyük végig a true endinget úgy, hogy csináljuk rendesen. Már minden játékban. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. Ja, mindig elfelejtem, hogy gombot kell nyomni. The monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped the bucket in shock. Everyone in the office was being videotaped. Baszki, majdnem az egészet újra vették, úgy, hogy benne van a bucket szó. Had never seen anything like this, and it very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Was the bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! He screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control, never! He squeezed the bucket tighter. His one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. Kajak, újra felvették az egész szöveget, csak pödörrel, beszarok. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy, or sad, or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery... No? Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Yes, they had done it. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support. Jaj, köszönöm szépen. Kell is, úgy érzem. What? Wait. What was happening? Hop, hop. Why had the door stopped? Az ajtó Was megállt. Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket, needed the soothing warmth of the bucket, would go to any lengths. Szia Jim, halló. Hú, mi ez? Ezt nem tudnám elmondani neked. Stanley can't leave Egy this place. akkora Not while he has such a mindfuck a játék, az valami Not while hihetetlen. this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. Na, viszont itt van Jim, akiről a játék szól. Stanley thought to himself. Tudjátok, megnyomtuk a gombot, és ő kimondta a játékos nevét, Jim. Stanley gulped. Jézus Isten, mennyit dumálsz még? He was about to find out. Lámpát kapok? Vagy kezdjük előről? Kezdjük előről?
És a Lufik még mindig ott van. De én arra leszek kíváncsi, hogy mit tol még az agyamba a játék? Jim, az most nagyon, fú, hogy fogalmazzam meg neked ezt a játékot. Alapvetően egy kalandjáték, de olyan mindfuck elemekkel, amik brutálisak. Tehát, hogy kiszól a harmadik vagy negyedik falon keresztül, vagy hogy mondják ezt a izét. Közben kiparodizálja, meg filozofál a videójátékok iparáról, vagy világáról. Brutális. Meg közben döntéseket kell hozni, aztán, ami ugye elvileg nem döntés. Mondjuk kapaszkodja, én azt úgy nem azt, hogy megcáfolnám, az egy kicsit durva. Nem tudom, nekem inkább nem a döntésekről szól ez a játék, hogy most tényleg döntünk vagy sem, de... All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Na, de az, hogy a választás az illúzió, és te az azért válaszom, hogy az összes videójáték illúzió, tehát, és minden, amit benne csinálunk, mert ami a valóságban történik, hogy itt ül egy hülye a székben, a kezébe fog egy műanyag darabot, nyomkodja össze-vissza és néz egy fénylő felületet. Ez történik a valóságban. Miközben az agyam meg azt hisz, hogy irodába vagyok, megyek egy nyomtatót, most megnyomkodok, nem nyomkodok meg. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his Na, megvan. co-workers. De ezeket csak ki lehet kapcsolni. Na mindegy. Na tehát az a történet, hogy van ez a Stanley, aki itt a 427-es irodában annyi volt a munkája éveken keresztül, hogy kiírták neki számítógép, hogy nyom meg az F gombot 34 másodpercig, Stanley megnyomta az F gombot 34 másodpercig, és ezzel telt a munkája. Azt egyszer csak kijött, és mindenki eltűnt. És van egy narrátor, aki navigál. Itt a vödör, nem akarom. És ha mégis megfogom? 434-es szobában voltam-e? Hát ha kinyílt, akkor bemegyek. Vagy hol volt a 434-es? Visszább egy kicsit. Hát várjál, mert 434 nincs is olyan ajtó. De fú, Jim, ajánlom majd, hogy majd a vodokat lassan elrendezem. Tehát tegnap játszottam ezzel a játékkal, fú, szakadtam a röhögéstől, olyan dolgok vannak benne, hogy eszméletlen. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Na, a narrátoros azt mondta, hogy és Stanley bement a baloldali ajtón. De te bemetsz a jobb oldalin is. És amikor ezt nagyon sokszor ugye megcsinálod, mert ugye van, hogy Stanley meghal, visszakerülsz a játék legelejére, és akkor újra futsz egy kört. Mégiscsak vissza kellett volna menni, csessze meg a kurva vödörért, hogy a másik irányba is megpróbáljuk. Na most menjünk jobbra. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Most arra vagyok kíváncsi, hogy történni fog-e valami szokatlan, ami eddig nem volt. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour, but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Hát nem tudom. Amikor azon az ajtón bementünk, akkor mi volt? Na jó, minden, menjünk. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. Tehát nem tudnám elmondani, hogy mik történtek eddig ebben a játékban, tehát tényleg egy mindfuck. Na melyik ajtó? Ez már volt? From here it's left. Oh no, it's to the right, my mistake. Oké, ez már volt. No, not the right. Why would I have ever said it was to the right? What was I thinking? It's clearly... Oh dear, would you hold on for a minute, please? Átnézegeti a papírokat, hogy melyik ajtón is kell bemennem. See, we went down right, left, down, left, right.
Yep, okay, yes. I've got it now. This story is absolutely, definitely this way. Ó, ez a... Jó, megvan melyik ez az ending. No. This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes. Okay. We just have to get back to, oh, who am I kidding? It's all rubbish now. The whole story completely unusable. How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning. And this time, suppose we don't wander so far off track, hmm? Okay, from the top. Na, és akkor kezdjük előről megint. De várjátok, most egy kérdés visszatérve a Supermassive Gameshez, meg ahhoz a Query, vagy mi az Isten? Lesz majd a címe annak a horrornak. Hogy nem a Supermassive Game csinálta ezt a... hogy is hívják ott? Ó, ezt a sorozatot, ami most ment horrorban, nem fog eszembe jutni a címe. Na várj, most felveszek a vödröt viszont. Nincs itt a vödör, baszki! Az baj. Hú, akkor nagyon sokat visszaestünk. Ja. Aha. Már nem csak két ajtó van. No, I restarted. I swear I definitely restarted the game over, completely fresh. Everything should be... Oh, did something... Az a Man of Median meg a többi. Stanley, did you change anything Az when a we were back in the room with all the monitors? Man of Ash, Did you nem. move the story somewhere or... Hold on. Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. It was right here just a minute ago. I know for sure that it's here somewhere. Okay then. It's an adventure. Come, Stanley. Let's find the story. Még ez az, amikor össze-vissza megy minden. És ezt most nem mondod, hogy... Nem mondja. Mindjárt visszatalálok oda, ahol indultam, mi? I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we need to restart the game again? Well, I find it unlikely that we'll ever progress. Várjál, hogy mi van akkor, hogyha Szia Zodiac hallod? Dark Pictures Anthology, azaz! Azaz. Arra gondoltam, akkor azt csinálta a Supermassive Games, és most csinál egy újat. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Csináljuk meg a speedrun trófeát. Csak 4 perc, 22 másodperc. Na, igen, most van szó, hogy nincs ajtó. De mi van akkor, hogyha én most... Ja, és még elvileg amúgy mindig a második részben vagyunk. It's worse. I might be remembering this wrong. It's possible the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything? Milyen other direction? Ja, kinyílt az ajtó, jó. Aha! I knew we'd miss something. The story. Here it comes. Körbe-körbe megyek egyébként. Never mind. Not the story. Okay, let's head back the other way and retrace our steps. Now this... Well, I'll be honest, I don't recognize this place at all. Is this the story? I don't think so. I can't quite recall, but I believe my story took place in an office building. Is that correct? Do you remember, Stanley? Well, do you know what? Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing... Na, a VR-ről én is olvastam, de mi az anyám az? Congratulations! Nem néztem utána sajnos. And it really paid off. So, good job. Oh no, I don't feel right about this at all. We both know you didn't put in any actual work for that win. Some people win fair and square, and this was not one of those situations. Okay, I'm getting weirded out by whatever this place is. I don't care what might happen this time, I have to restart.
Hát ez már tegnap volt, fú, ebből ki kéne most lépni. Mert ez egy kurva hosszú rán. This time, to make sure we don't get lost, I've employed the help of the Stanley Parable Adventure Line. Just follow the line. How simple is that? Nem mondod, hogy kijött egy új cucca attól a szutyoktól? Egy pillanat, srácok. Breaking news, breaking news. Ja, akkor miért így nyomom? Miért így nyomom? Vagy ez egy régebbi játékuk? Waifu Impact. Egyébként itt az... Mi a címe? Spectra Woods. Az régebbi. De csak azért megmutatom, hogy az mi az Isten az. Jézus, Zodi, te figyelj, komolyan mondom, sokkal nagyobb szóra, és 43 forint. Tehát 87 forintos a... Ja, írtad, ja jó, elnézést, bocsánat, tehát 87 forintról 43 forintra le van értékelve. De még a 43 forint, még az is pénzkidobás. Csak mutatom, hogy néz ki a játék. Hangot nem adok rá, mert azt nem riogatnék vele senkit. De figyelj, azért nem azért mondom, de ennél még a Lizard Lady vs. The Cats is jobb. Fú, nem figyelj, Lidért szerintem azt úgy csinálnánk Zodival, hogy oké, az összes játékkal játszunk, nem visszük végig, de játszunk, de viszont full beállva. Mert azt nem lehet józanul nyomni. Tehát azt nem tudom, tehát a voice games, azt nem tudom, én sem értem ezt hogy engedi föl. Nem tudom, lehet, hogy valamelyik Sony-s baromnak a kisfia csinálja ezeket 8 évesen, nem tudom elképzelni, hogy mi az Isten lehet. Na, oké, vissza a másik horrorba. Minőségi ellenőr? Hát ha lenne, akkor egy pár dolog nem jelent volna meg. Onward, Stanley, to destiny. Though, here's a thought. Wouldn't wherever we end up be our destination, even if there's no story there? Or to put it another way, is the story of no destination still a story? Simply by the act of moving forward, are we implying a journey such that a destination is inevitably conjured into being via the very manifestation of the nature of life itself? Whoa. Hang on. That got a bit weird back there. Well, I'd like to apologize. Not sure where I was going with all that. És a másik irányba megyek itt. I think what we need right now is a bit of music to lighten the mood. Így könnyű. Bekapcsolt nekem egy zenét, hogy kalandosabb legyen. Wait, cut the music. Go back and look at that fern. De miért nézzem meg a... This fern will be very important later in the story. Make sure you study it closely and remember it carefully. You won't want to miss anything. Tehát meg kell jegyeznem ezt a páfrányt, mert később majd fontos lesz. Platinát engednek ezeknek a játékoknak? Ne cseszél fel. Wait, what? We're back at the office? No. Line. Ja, és visszatértünk az elére. For the Stanley Parable, right? The story? Is any of this ringing a bell? Jó, hogy 2 csík volt, vazzeg. És megint spoiler. No, not again, Line. How could you have done this to us? And after we trusted you, after everything we've been through, you... Oh, I can't take this anymore. Az ott mi ott fent? Restart. De unottam, mondta. Újraindítás. You know what, Stanley? I say forget the adventure line. What's it ever done for us? We're intelligent people, right? Why can't we make up our own story? Something exciting, daring, mysterious. Ooh, this all sounds perfectly doable. Why don't we simply start wandering in, well, I don't know. How about this direction? Now,
Yes, this is exciting. Just me and Stanley forging a new path, a new story. És megint körbe megy a folyósom. What do you want our story to be? Go wild. Use your imagination. Whatever it might be, Stanley, I'm ready for it. Ez már művészet? Tehát az... De... Oh no, not you again. Hát nem tudom. Stanley, I'd also like to veto the line from having any role. Én azt se tartom művészetnek, tudjátok, amikor van egy fehér vászon, húznak rajta egy fehér vonalat, és eladják milliókért. Tehát az nem művészet, az valahogy a gazdag embereknek a teljes átverése, vagy nem tudom. Ah, a choice. We get to make a decision. From here, the story is in our control. How important we mustn't squander the csak az, hogy bármelyik ajtón megyünk, oda gondolkodunk ki. Ezt a tegnap csináltuk. És ha nem megyek körbe-körbe? So I know that each door has to lead somewhere, which means that somewhere at the place where we're trying to go, there must be a reverse door that leads here. And that in turn means that our destination corresponds with the counter-inverted reverse door's origin. So starting from the right, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going? And since the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one. Another victory for logic. Come, Stanley, our destiny awaits. Ja, nagyon trükkös. És én a balon megyek be? Nem. Oh, hold up, what's this? The confusion ending. You're telling me that's what this is? It's all one giant ending? And we're supposed to restart the game, what, eight times? That's really how all this goes? It's all determined? So now, according to the schedule, I restart again. Then what? Am I just supposed to forget? Well, what if I don't want to forget? My mind goes blank simply because it's written here on this thing, wall. Well, who consulted me? Why don't I get to decide? Why don't I get a say in all of this? Is it really? No, it can't be. I don't want it to be. I don't want the game to keep restarting. I don't want to forget what's going on. I don't want to be trapped like this. I won't restart the game. I won't do it. I won't do nem tudom, it. most ez a confusing ending meg volt a tegnap. And the timer stopped? Does that mean, did we do it? Did we break the cycle? The, whatever it is that made this schedule? Nem emlékszem, hogy a 7. restartig eljutottunk volna. Will someone come for us? Will something happen? So, okay. Hát ez nem feltétlenül mindenki vörös now we just wait. You know, I suppose in some way that this is a kind of story. Wouldn't you agree? I'm not quite sure if we're in the destination or the journey, though they're always saying that life is about the journey and not the destination. So I hope that's where we are right now. We'll find out, won't we? Eventually. Well, in the meantime, if you... Jézusom, bazd, de megijedtem. Aha. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Ó, megint van egy bucket. A memo. Stanley lifted the bucket into his arms, and a wave of comfort rushed over him. Igen, és merre kéne menni? Ja, csak így szimplán tovább? A confusion ending végére nem jutottunk el szerintem. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Az igen. Jézusom. Picit át van alakulva, Na ide megint menjünk. Stanley, we must move on from this broom closet, simply because I have no remaining stickers. If I did, you can guarantee we'd be in here for hours. Stanley, el kell minden mennünk, mert egyszerűen nincsen több matricám, bazzeg. Ez hülye. Ez hülye, bazzeg. Ne, menjünk le. Lent csak egyszer voltunk ugye a legelső endingnél. Hát, hogy most lent van valami változás. Aha.
Okay, I'm going back to the name of these little Stanley figurines, and now I'm torn between Stanlerines and Figlies. What do you think, Stanley? What name better encapsulates the intrinsic sense of happiness that you get from seeing a small number in the corner of your screen go up by 1? Let me sit on it. I'm sure it will come to me. Csak itt lesz az, hogy körbe-körbe megyünk. He considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours. He might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then, something occurred to Stanley. No, maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. He looked down at the bucket in his arms. Am I crazy? He asked the bucket. The bucket returned his gaze, but said nothing at all. That's strange, Stanley thought. Usually the bucket is a source of guidance and wisdom for me in difficult times such as arra leszek kíváncsi, hogy amikor kint fekszik az utcán, akkor a kezébe lesz a vödör. None of its familiar reassurance and comfort. And that's when Stanley realized, this isn't my bucket. It's just a normal, everyday bucket. Someone else's bucket, perhaps. How did I end up with someone else's bucket? This is all terribly wrong. Surely no good would come from this. Who knows what sorts of bizarre hallucinations Stanley might experience without the psychologically grounding presence of his bucket. And indeed, now he noticed that the rooms were repeating, which was, of course, very odd. And now he felt himself floating off the ground. Ismétlődő szoba effektus, ugye? Without my bucket, I've gone truly mad. Where is it? I must find it. Far off in the distance now, he heard it, calling to him. Stanley! Stanley, it's me! The bucket! Could it truly be? He rushed forward from room to room, passing by one bucket after the next. None of Baszki, és megváltozik ez is. Á, beszarok. Come to me, Stanley. Find me. He had to find the bucket. Hányszor kellett végigjátszaniuk a készítőknek ezt a játékot, hogy állandóan változtassanak valamit a végén? Beszarok. Az igazi vödör mindvégig bennünk volt, egészségünkre. És kiütöttünk. Basz... nem... Lesz vödörként? Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, picked up her bucket of comfort and security and walked to her place of work. És ott a vödör. On this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town, talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. Right away, she knew what the problem was. This man had no bucket. Istenek, az emberek sem volt vödre. Ranting and raving about a narrator describing all of his actions and how everything is predetermined and free will is an illusion and it's all just a video game. It could all have been prevented if only he'd taken his bucket with him. Perhaps he didn't even realize he'd forgotten his bucket at home in the first place. How cruel the world can be, Mariella thought, and she hugged her own bucket even tighter. But of course, she had no time for this. There were a myriad of confusing problems she would soon have to confront at work, for which her bucket would provide absolute guidance and total clarity on everything. Heck yes, she thought to herself, my life kicks ass. And she backflipped all the way to work. És kezdődik előre. És most akkor tudni kell, hogy melyik szekvenciában vagyunk megint. Aha. Nem ez? Hello. This is a recorded message scheduled either by you or a person in your place of work. The purpose of this message is to warn you about the dangers of recorded messages. If at any time you believe you are listening to a recorded message, please terminate it immediately and cease all flow of information from the recorded message into your perceptual sphere. Thank you, and have a pleasant day. Egy felvett hangüzenet, amelyik azt mondja, hogy vigyázzon a felvett hangüzenetekre.
Bazze... Nem tudom, hogy lehet ez a játék még ennél is furcsább. Milyen agyak dolgoztak? Na, megint van vödrünk. Itt nem tudom, hogy elhagyhatok-e. Próbáljuk már meg még egyszer kivinni. The confusion and the chaos all seemed to melt away as Stanley embraced the bucket. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Hoppá. Jó, fele megyek. Bírtam volna, hogyha azt abban lett volna a figura. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Jaj, már megint kezdődik. System start-down kapta. 28-40, igaz? Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed by the weight, but Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Bazzeg. This is certainly the most logical. És belefűzi a vödröt is. Jó. Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read, Mind Control Facility. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Most minden egyes endinget meg kéne csinálni még a vödörrel is. Hogy lássunk mindent. Az, hogy annyira lejöttünk a menetről, hogy olyan, mint hogyha előről kezdtük volna az egészet teljesen. Bár mondjuk a epilógus meg kéne nézni. Se próbál megint megpróbálom kivinni a vödröt. Meglátjuk, hogy sikerül-e. Aztán kilépek a főmenübe, elvileg most ott kell lenni az epilógusnak. Was the bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! He screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control, never! He squeezed the bucket tighter, his one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exist. Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Yes. De úgy az előzőleg nem nyílt ki az ajtó teljesen, tehát megállt. Greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country. Most itt megállunk, nem megyek tovább. Wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support. Nem enged ki. What? Wait. What was happening? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room.
lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket, needed the soothing warmth of the bucket, or go to any lengths not to part with the bucket. No. Stanley can't leave this place, not while he has such a precious bucket in his arms, not while this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room, but at least he has the bucket. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. Oké. Na akkor most megnézzük, hogy Quit to Main menü. És elő most kell lenni epilógusnak. Aha. Csak benne ragadtunk a második részben. Ami nem második rész, egy hülyeség egyébként, de... Az igen, 3 ember csinált ezt a játékot? Ja nem, kik csinálták a játékot, varjak. Ez hülye. This is the story of a man named Stanley. Igen, és ott vannak a lufik. De most akkor fúrra előről, mi? All of his co-workers were gone. What could it mean? Figyelj, itt van valami. To go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Na jó, srácok, én mivel nem érzek magamban túl sok energiát, hogy ezt tovább folytassam. Szerintem itt vége. Nem tudom, hogy fogok-e még streamelni belőle, de egyébként még mindig tetszik. Csak hogy most egy kicsikét már így nem nagyon adott újat a játék, így egy kicsit most abba adjuk. Na várj, viszont a store-t azt meglessük. Hogy milyen új cuccok jöttek ki. Mert ha nézem, jöttek. Csak hol voltak? Azt nem értem viszont, hogy milyen alapján rakja sorrendbe a játékokat, mert van, amit így elölhagy, van, amit hátra. Kijött a House of the Dead remake. Kemény 7866 forintért, ez az első rész. Kíváncsi vagyok, hogy ezt vele lehetne játszani izével, fagyival. Úristen, régen mennyit játszottunk ezzel, azt a rohadt. Mondjuk én inkább a második résszel játszottam kegyetlen sokat. És ebből készült egy csodálatos Uwe film is, ha jól emlékszem. Hát... nem tudom hány fokkal szebb. Hát talán 2 generációval szebb, mint az előző volt, tehát egy olyan PS3-as szintet képvisel. Na... That's a work behind the... Ez mi ez? Kis csajveg, léghajók, egyelő open world.
Ez tipikusan az a trailer, ami rosszul van megkomponálva. Tehát tök jó vizualitása van a játéknak, de erre a semmitmondó zenére, ilyen semmitmondó vágásokkal felrakni egy játékot. Kurvára tetszett a Chicken Police, nagyon jó volt, az biztos, hogy végig fogom vinni streambe majd. Az hihetetlen. Kurva jól meg van csinálva, és a sztori is jó, a játékmenet is jó. Hát ez tipikus point and click. Csak a vizualitás is jó, nagyon jól meg van csinálva. Tehát a tegnapi 3-asból a Vampire the Masquerade lógott ki a legjobban. Hát nem tudom, hogy ezzel a játék, hát szóval nem nagyon mozgat, hogy most csapassam. Ó, az utcai macska meséje, mi ez? Jézusom, ez valami pixel bizbasz, tehát nekem tetszene. Jó, ezt nem a izék csinálták? Ezt nem fogja betölteni, de. Macska szimulátor. Na, ezt nem azok csinálták, akik a izéket is csinálták, ez a... hogy is hívják, az a videójáték... nem Tycoon, hanem... nem Devolver, az megint egy más. Most kijött valami burgeres cucc is. Ja, a Stray, persze, az egyértelmű. Annak van megjelenési dátuma? Nekem benne van a wishlistben, de... nem néztem utána, hogy van-e dátuma. A Straight azt lehet, hogy nyomni fogom egyébként, mert úgy érdekel. A macskákat szeretem, csak a testem nem szereti őket. Vagy a macskák nem szeretik az én testemet, mert olyan anyagot nyomatnak ki fel, ami nekik nem jó. Alder's Blood. Definitive Edition. Öcsém, ez... Ó, ez valami... valami körökre osztott... Fú, anyád. Hű, a vizualitás az... ilyen vadnyugati, démonos, nem tudom milyenes. Igen, a vizualitás az jó, szerintem a játékmenet is jó. Körökre osztott, tehát ilyen izét tudok elképzelni, mint a régi-régi Fallout. És ez a Definitive Edition, ez hogy nézett ki úgy, amikor nem Definited volt, ugye? Jó... Na nézzük ezt a waifut. 1391-ért. Jézus, atyaura. Az igen. Vízipisztolyozni kell a waifukat. Abban mi a logika, hogy a te karaktered az relatíve jobban ki van dolgozva, mint az ellenfeleké? Fű, a kapaszkodási animációt már nem merték mutatni. Hát, ez... Hát ez szűziességgel, hogy az ember ilyennel játszom, meg még nagyobb nőhiány. Ezt jól meg azt mondtam egyébként, úgy összeszedtem. És figyelj, van benne... Aha. Hát... Hagyjuk. Na nézzük, Raven's Hike. Ez se egy túl nagy árszabású játék, de... ezzel már látom is, hogy miért. Segíteni kell feljutni a kisrácnak a toronyba. Aha. Jé, na az ilyenektől kíméljen meg a jóisten engem. Ez a reflexből játszani, és közben ne ér hozzá a tűz... na ez nálam impact? Instant rage game lenne. Több mint 60 kézzel készült pálya. A Skeletak az jó volt például. Így hasonló izébe, pedig az ott is
Farm Manager 2022, ezt nem tudom, hogy belenézzünk-e. Na, nézzük, az egész jó árszabásban van. Rouge Lords. Szia, Anték, hali-hali. Mortals rose up against me and chased me down. They were led by demon hunters, wretched beings incapable of seeing the beauty of a corrupted world. My creatures and demons gave everything they had in the fight, but it was not enough. I was forced to leave the world. A játékban fogunk látni valamit vajon? I returned to hell to survive. For years I consumed fresh souls to regain my power, but their numbers are fast diminishing. I cannot wait anymore. I must reclaim my rightful place. It is time to. Imádom egyébként az olyan trailereket, én nem is értem, hogy mi az Istenért olyat raknak ki első körben, ami a történetet prezentálja, és nem a játékmenetet. Nagyon sokat megtudtunk a játékról. Kép alapján... Hű, ez is ilyen körökre osztott valami. Hol ott valami szárnyaló csöcsös démon ott repked. Júj, tudjátok mire emlékeztet? Ez amit volt nemrég a PS Plus-ban, az a Split the Spire vagy mi? A történet fontosabb. Hát hagyjuk ezt a elméletet. Az igazi játékosnak nem a történet a fontos. Vagy nem az a legfontosabb. Lilith. Hát ez a tipikus fejlesztős szó. Jó. És ezt a Neon Lord ezt... ennek nincs videója, ha jól tudom. De van. A főnök azt mondja, ezzel csak azt intézi el, hogy nem fogok menni. Ha ennyire jó szívű, bár... Én Antikén megnézem azt a beszélgetést. Ha gondolod. Hát kapaszkodj, hogy figyelj, alapvetően mindenki azt keresi a játékban, amit szeretne. De a játéknak nem a történet a lényegi eleme. Mert a történetet azt meg lehet találni más platformokon is. A játékban az interaktivitása fontos, vagy ha jobban nézzük, akkor a játékmenet. Az, hogy azt körbevesz egy kurva jó történet, ez egy másik dolog. És hogy ez valakinek azt tetszik a legjobban. Ez az, amit mindig mondok, attól, hogy valakinek tetszett valaminek a története, és hú, ilyen jó, meg olyan jó. Oké, azzal nincsen semmi baj, csak utána nem mondja azt, hogy ez egy kurva jó játék volt. Mert lehet, hogy amúgy játékilag egy... mondjuk azért baromi jó történet, nagyon szar játékmenettel, én még nem láttam párosodni. A fordított... Nem, a fordítottját sem. Mindegy, erről már nagyon sokat beszéltem, tehát a ludológiánál lejjebb azért én úgy nem igazán adom ezt az elméletet. De azt elfogadom, hogyha valakinek a sztori tetszik. Ez mi? Ó, kitalálom. Bullet Hell. Sose tudjuk meg. De várjál, akkor kopaszkutya kérdés. Neked a történet a fontos. Akkor miért játszol? Miért nem nézel sorozatot vagy filmeket? Abban is van történet. Vagy olvasol könyveket? Ja, telefonon beszéltél vele. Ezt sose tudom már meg, hogy ez mi. Ezt a képet, azt kiputoztam. ez kész. Tehát annyira jól működik a sztori, ez valami hihetetlen. Vissza meg nem érdemes nagyon menni, mert egyébként nincs. Hát ez az Escape Room, ez addig érdekelt, amíg ki nem írták, hogy ez is point and click. Csak nem olyan jó, mint a Chicken Police. Tegnap ezt az Injection-t bemutatta. Glitching Angels, vagy Jézus, atya úristen. Még nagyobb Jézus, atya úristen. Na, azért ennyire én sem vagyok pixel fanatik.
Na, ez a Kaio softos, vagy Kairo softos okosság, valamint ez a macskás is ebből lett volna. Na, a marhahúsból csilisbaba az jól hangzik. Samurai Bringer az melyik? Jaj, oké, tudom. Na ez gyerekek, ez nagyon érdekesnek néz ki. Ezt nem is tudtam, hogy jön ilyen Lego Builders Journey. Ezt figyeljétek meg, az hogy néz ki. Ez durva nagyon. Ez valami írtózatos, hogy ez kinéz ez a játék. Rendesen úgy kell megépíteni az utat, meg a kis logikai bizboszokat. Itt eszméletlen jól néz ki. Már van még egy videó, abban nézzünk már bele. Ezt gondolom egy komplett játéknak, vagy komplett pályának a végévitele, ott is ott a vödör. Az igen. Ez annyira jól néz ki, hogy ezt lehet, hogy nyomni kéne. Ez olyan, mintha lenne benne egy olyan mód, ahol csak így építkezni kell. Van, ahol meg eljutni A-ból B-be. És rendesen a Lego bütykökön elolvasható a Lego felirat. Ez kurva jó. És nem csak az, hogy jól néz ki, annyira hangulatosak a képek, meg ugye a videók is. Nézzük, hogy van-e valami értelmes leírásra. Lego Business Journey is perhaps the most authentic, earnest Lego game there is ever made, capturing every joyful aspect of its PC game. Ja, nem, ezek idézetek. Semmi reklámszöveg, hogy most hány pálya, meg ilyesmi. Subtitle. Hungaris. No, it's not Hungaris. Viszont Európa az összes nyelve ott van, hallod. Na, azt mindenképpen meg akartam mutatni, ez egy érdekes cucc, és nem nagyon látni, hogy nyomatják, majd úgy nyomatni, hogy reklámozzák, vagy akár streamelik, vagy valami. A katedrát már mutattam, az egy ilyen jó kis 8 bittes cucc. Ott a Chrono Cross. Útkarbantartó szimulátor, aha. Replika, Super, Vico. Kertrendező szimulátor, minden szimulátor van. Na ez a nyelvösszeakadós ez egy picit bizarr. De épp csak úgy épp hogy. Tehát úgy... Nézzünk már egy videót erről. Megkérdezem az illetőt, aki ezt úgy megalkotta, hogy neked ezen mi volt a célod? Oké, hogy rétegjáték meg minden, de... Na, még a kutyáknak se tetszik. Jézusom, tehát megkérdezem, hogy a trailer vágójának mi volt a célja? Aztán megkérdezem, hogy a játéknak mi volt a célja. Azon túl, hogy eladják. Más nem nagyon tudok. Ez a One Hand Clapping, ez egy jó játék, ezt már egyszer mutattam. Igen, Chicken Police-t azt olyan múltkor megvettem, mert le volt akciózva, már nincs akció. Mi ez a Kick? Nike-tin. Ó, ilyen felsőnézet, nem tudom, az ilyen felsőnézetes aréna bizbaszokat. Nem nagyon csípem. Trover Saves the Universe-re néz rá, ha bejön a Rick és Morty, az is tetszeni fog. Azt tudom, azt ismerem, de az várja, az nem VR? Vagy az is, annak is van VR nélküli verziója.
Azt én lehet, hogy nem nyomtam. Valami hasonlót. Weird West, na ez viszont kurva jó. Nem VR? Akkor kevertem egy másikkal. Hát a Rick és Morty készítőnek van egy másik ilyen játéka, csak az VR és nem olyan ismert. Nem is azt hiszem, hogy részt vettek a készítésben. Jézus atya úristen. Disznó őrzi a disznót. Tényleg furcsa ez a vadnyugat. Farkas emberek ordibálnak a bankok tetején. Ez a Weird West nálad majd beszerzős lesz? Ez ilyen, ha jól látom, ilyen Diablo-féle cumók akar lenni, csak vadnyugatos, szörnyes kivitelbe. Így valami szörnyet nagyon levágtak. De a grafika az nem ilyen, a grafika az tök normális, én úgy tudom. Tehát ez csak az átvezetőnél ilyen, de megint nem látunk semmit a játékmenetből egyébként. Szeretnék gratulálni. Ja, hát a Devolver volt mögötte. Nem, nincsen játékmenet. Vagy van? Nem. Nincs. Illetve de, a maga a grafika is ilyen rajzos, csak szerintem ez jobban néz ki, mint az átvezető volt. Ott a disznó hajcsár, tehát kurva jó. Hát mondjuk engem annyira nem varázsolt el, de azt nem értem, hogy miért nem lehet tovább menni az új játékok között. Na nézzük, Track to Yami, ott... Na, ott van visszaszámláló. 6 nap! Baszki, tényleg, hát már vasárnap elsője van. Anyák napja, csak szólok. És akkor Track to Yami. Na. Az, hogy pont délutános leszek, tehát, és mivel, ha jól tudom, mi volt kopaszkuty, hogy valami délután 3 vagy 4 kor fog élesedni, tehát valószínűleg a következő nap reggelén fogom tudni tolni. Ja, és a munkaünnepe, nem is beszélve arról, ja. Ja. Tényleg egy jó kolbász, virsli, sör. Megnézem, hogy itt a kis környékünkön lesz-e valami cucca, arra lehet, hogy kimegyek. És akkor ez a Vampire the Masquerade the Swan Song, ez mi akar lenni? Ez a történetorientált interaktív film? When did life become so cheap? Tiszta izé. Jonathan Reed. I've watched empires rise and fall. I've played politics. I've fallen in love and stood by as love died. And what Vampír az hogy tud napfénybe lenni? Nothing. Csak érdem. I am eternal. You are not. But rest assured, the end I gift you is a greater mercy than having to exist for yet another damn night. Hát ebből nem tudtunk meg sokat. Napfényvédőkrémmel. She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me. Szia, Frenzy, hali. A vámpírok vadásznak a vámpírokra. Na mi ez van? Vagy ez nem is vámpír? Szeme alapján nagyon az. Mondom. Akkor ez nem volt vámpír.
bear her thorns. Oké, nem fogunk szerintem semmit megtudni, hogy mi akar ez lenni. Én úgy tudom, hogy valami nagyon sztoriorientált bizbasz. Jé, micsoda szeme van, vazzeg. Elvesztette a fejét. Ennyi volt. Én beszélgetnék egyébként azokkal, hogy akik megszabják, hogy milyen videók, meg képek kerüljenek ki egy játékhoz a sztorba, hogy az mi? Ó, kijött egyébként a Sonic Origins. Miben másabb a Deluxe a nem Deluxe-nál? Igen, Sonic Origins Deluxe Edition includes DLC from Premium Fun Pack plus Classic Music Pack featuring Hard Mission, valamivel több. Ez jó lenne, de most ennyiért nagyon nem. Kinek volt hosszabb a haja? Na itt van ez a The Quarry. Ugye ez az a Supermassive Games-es játék, amiről az előbb beszéltünk. Hát az, hogy brutálul néz ki, az egy dolog. Pár mondjuk így a Horizon után, én nem tudom, hogy az arcok nekem már nem hatnak úgy annyira élettel telinek. Sőt, ilyen kicsit ilyen karikatúra-szerűek az arcok inkább. Szerintem, teszem hozzá. Evil Dead. Na mit nem veszek? A BTS az a koreai csapat, ugye? Ezt a múltkor láttam a Beat Saberben, aztán nem próbáltam ki, mert mondom, nehogy mellé izéljek. Na jó van, srácok, ennyi volt mára. Most előbb teszem le a streamet, mert magamat is elő fogom letenni szerintem, mert összeesek. Rainbow Six Siege, ez mi az anyám? Oké, soha nem tudom már meg. Jó. Valami, ja, hatodik széria fog már menni. Egyébként, várjál még, új játékok ja, nem, ez nem az. Na jó. Itt abba hagytuk. Na, ez a Stanley Parable, lehet, hogy még egyet még fog majd menni majd valamikor. Akkor holnap, azaz pénteken nem lesz stream. Szombaton deka lesz. Mi lesz? Pedig írta. Várják, gondolkodj. Nem Fortnite, nem Elden Ring. Monopolizni fog Masik. Na jó, megnézem. Pedig írta, de hát a memória az nem nagyon van. Ja, Cat Lady folytatását fogja tolni. Feltételezhetően Masimanónak a társaságában. Vasárnap meg akkor elvileg, de most hát tényleg ráírok Zodiákra, hogy akkor vasárnap neki jó, és hogyha jó, akkor éjszaka este beszélgetünk a PlayStation 1-ről, illetve előtte még lehet, hogy tolok valamit. Nem tudom mit. Hát be kéne fejezni mi az Isten az? A Surge-öt, a Shadowman-t is illene, Horizon, mindent illene egyébként, tehát... De a Horizonban még már csak egy stream lesz, a befejezés. Aztán csá. Na jó. Várjátok egy pillanatra. Kettő nézőnk is streamel éppen. Nem tudom, hogy... De jó, hogy most fagy le minden. Imádom a gépemet. Te hülye vagy? Oké, a notebookom az hivatalosan is összeesett, de nagyon.
A stream még megy? A stream még megy? Ez érdekes. Végre, hogy magadhoz tértél. Igen. Én tudom, ezek a legizgalmasabb pillanatok egyébként, amikor Coldy próbálja a rendszert. Jó, akkor lehet, hogy nem fogok most. Várjatok csak, tudjátok mit mégis. Méghozzá menjünk. Az, hogy bele akartam nézni, de hát így nem fogok tudni. Menjünk Magyar Joe-hoz. Magyar Joe is most már elég aktívan elkezdett egyébként is streamelni. És éppen valami vasutas cuccmákot tol, ha jól látom. Aha, csak nem a nevét kellett volna beírni, hanem a raid parancsal együtt. Jó. Oké. Elmondtam a menetrendet, meg lassan elkezdem majd úgy összekapirgálni gondolatban, hogy mi kell majd vagy mik lesznek majd jövő héten. Jövő héten biztos, hogy délelőtt fogok streamelni, amikor streamelek. Deka is lesz elvileg. És akkor voltak éppen akkor holnap akkor szünet. Holnap mindenki kimenőt kap. Aztán szombaton Deka, vasárnap meg én, illetve Zodiac. Ennyi mindenkinek, jó van, aludjatok többet, mint én, pihenjetek jobban, mint én, és csodálatosabb estét kívánok mindenkinek, és erőt, kitartás holnapra. Meg jó bulit, hogyha esetleg valaki menne szórakozni. Már lehet. Akartam még valamit. Na és akkor szombat reggel találkoztok Dekával. Csá-csá!